Üdvözlöm Önöket, örülök, hogy ilyen sokan összejöttünk ezen az esős októberi délutánon, vagy éppen talán most nem esik. A lényeg az, hogy a terem gyakorlatilag majdnem megtelt. Vagyonkezelés másképp, amiről szó lesz. Ugye az elmúlt időszakban rengeteg megoldást vizsgáltunk meg és kerestünk, hiszen a folyamatos célunk az, hogy ügyfeleink és a velünk kapcsolatban lévők minél magasabb színvonalú kiszolgálása minél inkább meg tudjon valósulni a jövőben is, és mivel a világ változik, ezért ami volt korábban, az ma már nem elég, ezzel maximálisan mi is tisztában vagyunk. Alapvetően, aki ismer engem, az tudja, hogy most már jó néhány éve annak, hogy a hivatalos magyar mainstream pénzügyi szolgáltatókat, a tömegtermék értékesítést én személy szerint ott hagytam, és nem aztban a részben kívánok részt venni. Ennek nagyon sok oka van. Én azt láttam, hogy ez nem abban az irányba megy, ami az ügyfél érdekkel egybevág. Ennek megfelelően 2010 óta működik a cégem, és a megfelelő engedélyekkel értelemszerűen rendelkezünk, és a különböző szervezetekben a tagságokat vállaljuk, és fontosnak tartjuk azért, hogy minél több információval rendelkezünk a jövőben és ügyfeleink számára. Aki személyesen ismer minket, annak ez egy fontos információ, aki még nem ismer minket, annak érdemes áttekinteni a táblázatra, illetve a szlájdra. Ugye alapvetően mi nem dolgozunk direkt hideghívásokkal, csöngetős módszerekkel, meg az emberek nyakára mászó befektetési lehetőségekkel, mivel általában a magyar piac dolgozik, olyan reklámokkal vagy olyan ügynökrendszer működtetésével, amely általában az első találkozásra, vagy az első gyors eladásra koncentrál. Nálunk nem ez a döntő szempont. Az első konzultáció esetében ugye befektetési politikát készítünk az ügyfeleink számára, ezt mindjárt meg fogjuk nézni, hogy ez mit jelent a gyakorlatban. Ezután a stratégiát meghatározzuk, nyilván nem csak mi, hanem az ügyféllel közösen, tehát nem tudjuk kitalálni egyébként, hogy ő mit szeretne, az a fontos, hogy ő mit szeretne, és ahhoz kell igazítani az ő céljait és az ő lehetőségeit. Ezután tud elindulni a vagyonkezelés, melyről fogunk szintén beszélni, mi a különbség mondjuk egy sima értékpapír számla, és mi a vagyonkezelésnek a lényege. És ezután pedig értelemszerűen a munka java következik, amely a rendszeres kommunikációból, konzultációkból, vagy akár a helyzetek változásának a menedzseléséből kell, hogy történjen. A Hozaminfo részéről folyamatos blogolást végzünk, Kocsis Gábor vezérletével, immáron 4 éve, amelynek nagyon sok olvasója van, a mai napig 100 és 2000 közötti látogatottsága a blognak, amely nagyon fontos információkat közel, másképpen, mint talán más médiák. Ugye, havi pénzpiaci hírlevelet küldünk az elmúlt időszaktól kezdődően, korábban ez heti volt, de azt látjuk, hogy a havi az bőven elég. Ez megjelenik a Trade magazinban is egyébként. Létrehoztunk egy vagyonkalauzt, amely egy 10 alkalmas online trading, aki vagyont szeretne építeni annak. Ez nem arról szól, hogy akkor mibe kell fektetni, hanem arról szól, hogy hogyan érdemes megközelíteni a piacot, hogyan érdemes gondolkodni ezen a területen. Ugyanennek része volt a tavasz folyamán, akinek volt szerencsére eljönni a nagy befektetés választó rendezvénysorozatra. Aki nem jött el, az meg tudja tekinteni, akár ez DVD-n, hiszen letölthető. Egy 8 alkalmas DVD-t készítettünk, ahol átnéztük a pénzügyi tervezés fontosabb részeit a vezető hazai pénzügyi szolgáltatókkal, a vezető európai szolgáltatókkal kapcsolatban. Volt nemesség szakértő Németországból, volt a Templeton kelet-európai vezetője is többek között, tehát nagyon széles körű kitekintést adtunk a partnereink, ügyfeleink számára, és emellett értelemszerűen pénzügyi tréningek, személyes konzultációk folyamatosan mennek. A tervezés és a szolgáltatások mit jelentenek a gyakorlatban? Tehát a különböző szolgáltatókkal dolgozunk együtt, ugye ennek a mai fontos alkalma, hogy be fogjuk mutatni a CM Equity Global Investment Solutions-t, ugye Münchenből egyenesen, tehát látható a kép közepén, de dolgozunk 2 nemesfém szolgáltatóval, az Ofirummal és a Proaurummal a Németország és az osztrák területekről, akik vezető nemesfémkereskedők, illetve folyószámlavezetésekben ügyfeleink számára környező országokban a hazainál kedvező kondíciójú bankrendszerekben tudunk segítséget nyújtani. A megoldások között rengeteg mindennel foglalkozunk, ugye klasszikus befektetési lehetőségekről, úgy mint részvény, kötvény, befektetési alap, de mostanában fordulva a modern befektetési megoldások felé, mint például ETF, erről majd lesz szó a későbbiek folyamán. Értelemszerűen segítünk folyószámlavezetésben, választásban, fizikai nemesfém portfólió kialakításában, és a mostani fontos információ,
hogy a passzív után az aktív vagyonkezelésben is. Jó, sokan átéltek egyfajta bizonyos élményt az elmúlt időszakban, akár velünk, akár nem velünk. Mi sokszor jól értük meg az eseményeket, sokszor meg kevésbé jól értük meg az eseményeket. Ennek az oka egyszerűen az, hogy a korábban mondjuk az egyén befektet a gyakorlatban, akkor ez hogy néz ki? Ugye úgy néz ki, hogy van egy döntési kényszere. Miért? Mert a piaci helyzet a következő, ugye van egy összeg, ami felett ő diszponál, ő ezt szeretné befektetni. Elmegy a bankba, azt fogja látni, hogy mondjuk hozamok 1% körül vagy alatta helyezkednek el jelen pillanatban, és azt gondolja, hogy az ő számára ez nem elég. Persze lehet, hogy elég, és akkor ott hagyja a pénzét, de gyakorlatilag nem ez történik. Tehát megpróbál ő valamilyen döntést hozni a befektetésekkel kapcsolatban. Hogyan lehet jó döntést hozni? Nyilván ismerni kell a piacokat. Nyilván jelen kell lenni a piacokon. Nyilván információkat fel kell tudni dolgozni. Rögtön kérdés az, hogy egyáltalán az információk rendelkezésre állnak-e adott pillanatban, vagy mikor állnak rendelkezésre. És az információ most megvan, akkor meg lesz-e holnap, jövő héten, következő hónapban, következő évben, és akkor mit kell, hogy tegyek. Ugye a szolgáltatók jelentős része abban a hitben tartja az ügyfeleket, hogy ő tud döntést hozni egyedül, és majd biztos jó döntést fog hozni. Azt, hogy ebből jó döntés lesz-e vagy nem, azt én nem tudom megmondani, de ezek akár elméletileg is, meg gyakorlatban is nagyon érdekes kérdések. Gyakorlatban, ami még szintén fontos, a technikai kivitelezés. Ugyan a döntés után akkor ki kell választani mondjuk egy platformot, vagy egy szolgáltatót, össze kell vetni mondjuk a lehetőségeket, az árazásokat, és utána el kell kezdeni megvalósítani ezeket a megoldásokat. És nyilvánvaló, hogy ha valaki ezt nincs erre elég ideje, vagy nem akar ezzel foglalkozni, nem tud ezzel foglalkozni, akkor rengeteg tapasztalatot kell szereznie, ami először nincs meg, aztán persze idővel majd meg lesz, hogy mi a jó megoldás ezzel kapcsolatban, de ezen a folyamaton át kell menni. És ugye ennek részei például a platform választása, akár hol érdemes mondjuk befektetni, melyik platformon, melyik banknál, melyik szolgáltatónál. Egy számtalan szempontról lehet beszélni, döntési időkről, költségstruktúrákról, egyéb lehetőségekről. Kérdés az, hogy az egyénnek mennyire áll rendelkezésre minél több információ ezzel kapcsolatban. Ott vannak az intézményi kockázatok, amelyet sikerült megtapasztalni Magyarországon az elmúlt időszakban nagyon sok mindenkinek. Nyilván mindenki próbálta ezzel elől kivonni magát, de gyakorlatilag nem nagyon lehetett, és időszakonként mindig felüti magát ez az intézményi kockázat, amely egy elég szomorú dolog, de nem tudom, mikor lesz ennek vége, majd meglátjuk. Nyilván fontos szempont az adózási információk. Az elmúlt időszakban fontos volt a banktitok is például sok ember számára. A banktitok az gyakorlatilag az OECD országokban meg fog szűnni 1-2 éven belül, tehát gyakorlatilag el lehet felejteni azt a szempontot, hogy ott fog befektetni, ahol banktitok van, mert jellemzően ez most már nem fog döntési szempont lenni, hogy ez kapja majd a magyar állam az információkat. Tehát az adózás az nyilvánvalóan transzparensé és egységessé fog válni a következő időszakban. Ezt vagy tudomásul vesszük, vagy nem. Tehát ez egy ilyen típusú döntés. Ugye általában az szokott lenni gond, hogy mondjuk a magyar piac egy szűk piac, és a magyar piacon viszonylag kevés a szolgáltató, és világnak nem mindegyik része is érhető el. Sokkal több információ, sokkal több lehetőség van a határaikon túl a befektetésre, egyszerűen a dolog mikéntjénél fogva, és akkor rögtön például a nyelvismeret, szakmai nyelvismeret, információk, ott mondjuk van egy információ arról a vállalatról, arról a szegmensről, külföldön érdemes oda befektetni, és megint visszakanyarodnék a tapasztalathoz. Tehát rengeteg olyan probléma van, hogyha egyénileg akarunk befektetni, amiért az nem fog, vagy nagyon sok kockázata jár, és nem biztos, hogy jó eredménnyel fog végződni. Mi ezt tapasztaltuk meg az elmúlt években, hogy nagyon sok ügyfél alapvetően vagyonkezelési igénnyel fordult hozzánk, mely vagyonkezelés azt jelentette, hogy pontosan ezeket a kockázatokat ő fölmérte, vagy legalábbis részben fölmérte, és belátta, hogy bizony, ő nem tudja meghozni, vagy nem mindig tudja meghozni a megfelelő döntéseket, és ezért van neki szüksége vagyonkezelőre. És egy kicsit még befejezve ezt a rossz kört, ugye ez egy nagyon régen ismert kedvenc ábrám, amit szoktam használni, hogy hát neked megvan-e még a házad, kinél bankolsz, ugye a reklámszlogán alapján. Tehát gyakorlatilag lehet mondani, hogy időlegesen vannak ilyen problémák, tehát hogy tudom, ebben az évben voltak itt február-márciusban, de most már nincsenek, meg korábban se voltak, hát dehogy nem. Meg lehetne nézni egy ábrát felrajzolva a 90-es évektől kezdve, hogy egyébként milyen problémák voltak mondjuk a hazai pénzügyi rendszerben, és hogy lehet ennyi probléma, vagy miért van ennyi probléma.
Ez egy erős kérdés. Nem tudjuk megtalálni rá a választ. Valószínűleg egyébként az is gond, hogy az állami felügyelet az nem megfelelően végezte az ellenőrzéseket az elmúlt időszakban, illetve az is gond lehet, hogy a befektetők sok mindent elhittek, vagy szerettek volna elhinni. Tehát, és ugye jónak tűnt mondjuk egy szimpatikus bankfióknak látszó irodában a kötvény, mint bankbetét, miközben kiderült, hogy az nem bankbetét, hanem az egy kötvény, és közben csak a pénz tűnt el azzal kapcsolatban. És ugye sorolhatnánk tovább a problémákat, amik voltak, Tribuszerdétől Brókerbalcsig, és illetve az államilag egyszer támogatott, aztán meg nem támogatott megoldások, mint például a devizahitel vagy magánnyugdíjpénztár, amik ugye 8-10 évvel ezelőtt kiváló lehetőségnek tűntek, és ugye támogatta az akkori kormányzat, aztán pedig x év elteltével pedig azt mondták, hogy hú, ha az már ördögtől való, és semmiképpen se lesz jó. Szerintem ezeket is ide lehet sorolni, hiszen mindenhol a lakosság vesztett rajta, minden szegmensben. Tehát ebből a körből is ki kell lépni, nincs mese, tehát meg kell húzni a vonalat. Néhány fontos figyelmeztetés általában a befektetésekről. Tudom, hogy sok gyakorlott befektető van a teremben, de azért érdemes figyelembe venni azt is, hogy amikor befektetünk, akkor a nagyobb nyereségek esettető befektetéseknek általában magasabb a kockázata, a likviditás, hozam, biztonság, összefüggést vizsgálni kell. Sokszor az nem lehet egyszerre megvalósítani, gyakorlatilag általában csak kettő tud belőle kiemelkedni. A magas hozam, a likviditás, a biztonság nem járnak együtt. Ezekkel minden esetben számolni kell. Magyarán stratégiával, befektetési elképzelésekkel, célokkal kell rendelkezni az egyénnek, hogy ő a piacra kimenjen, mert különben nagy kockázattal fog járni. És ugye hát itt van a fontos lényeg a végén, hogyha múltban befektetés sikeres volt, akkor nem biztos, hogy jövőben is az lesz. Tehát ez egy very important dolog, és ehhez képest mégis a legtöbb ügyfél, amit mi láttunk, az alapján dönt, hogy egyébként mi történt az elmúlt időszakban, elmúlt fél évben, elmúlt egy évben, és most lehet, hogy kedvezőben lehet jelen pillanatban sok mindent megvásárolni, mint akár fél évvel ezelőtt, vagy sokkal korábban, de mondjuk nem gondolja azt, hogy be kéne fektetni, mert valamilyen típusú félelme lesz. Ma fognak látni más típusú megközelítést egyébként, egy más típusú piaci megközelítést, és mondjuk meg fogják mutatni a CM Equity képviselői, hogy miért érdemes mondjuk egy olyan piacon befektetni, ami már 4 éve esik. Meg lehet majd nézni, meg lehet vizsgálni. Hogyan dolgozunk mi? Nézzünk előre. Mekkora az önkockázatviselési hajlandósága? Ugye az ügyfeleink számára befektetési politikát készítünk. A befektetési politika, ez a Finametrika cégnek a kérdőívén alapul, ez egy 12 kérdéses teszt, mert több mint 700 000 profil hoztak így létre. Nagyon jól megmondja azt, hogy egyébként az ember az adott illető melyik kategóriába esik. 5 fajta kockázati típus van. Az átlagos kockázatviselési hajlam az emberek 38%-a esik a körülbelül 50% köré, és egyébként a pontban pedig látható, hogy egyel fölötte 24%-ban, és a nagyon alacsony kockázat, az alacsony kockázatkerülő, vagy kockázatvállalóban csak 7%-a van a lakosságnak. Tehát magyarul ebben kell tudni elhelyezni a befektetéseket, és egyébként a vagyonkezelők ezeket használják, nem csak Magyarországon, hanem akár Svájcban is ezeket a rendszereket, és ez a rendszer, amit mi is használunk, egyébként díjat nyert a svájci vagyonkezelőktől ebben az évben. Fontos egyébként tisztában lenni a saját befektetési szempontjainkkal, és nagyon örülök, amikor tudatos ügyfelek érkeznek hozzánk, és tisztában vannak azzal, hogy mondjuk a vagyonuk melyik részét kívánják rákbízni, és tudják azt, hogy befektetik a cégükbe a pénzt, egy részét, saját cégükbe, vagy elhelyezik egy bankbetétbe, vagy éppen ingatlanokat vesznek belőle, de van olyan része a portfóliónak, amit mondjuk a vagyonkezelésre szánnak. És ugyanígy van ez a befektetésekkel is, hiszen az előbbiek felsoroltak alapján, a biztonság hozamférés szempontjából az én tartalékaimat hozam szempontjából nem célszerű befektetnem, hanem célszerű úgy elhelyeznem, hogy a biztonság és a hozzáférés, azaz a garanciák valósuljanak meg, és azt a részt, amiből szeretnénk mondjuk növekedést elérni, profitot elérni, azt meg úgy tekintem, hogy a garancia inkább a hozamra vonatkozzon, amely nagyon fontos. De egyszerre minden három nem fog tudni megvalósulni. Tehát rögtön mindenkinek érdemes 2 portfóliót felépíteni a saját magában, a tartalék és a befektetés oldalról való megközelítésében. Nyilván nálunk inkább a befektetés oldali megközelítés az, ami döntő, de ehhez fontos az egyébként, hogy az ügyfél teljes portfóliójával tisztában legyünk, mert ekkor tudunk jól allokálni. Rengeteg szabály van, csak itt földobok néha egy fóliát ezekbe a folyamatokba. Rengeteg szabály van Magyarországon, meg az Európai Unióban, ilyen például a MiFID teszt, vagy egy alkalmassági teszt.
megfelelési teszt része is van, tehát meg kell nézni minden esetben azt, hogy az ügyfél az megfelel egyébként annak a befektetésnek, vagy az a befektetés beleilleszthető az ügyfélnek a profiljába. Ha ez nem történik meg, akkor egy olyan folyamatot hagyunk ki, ami egyébként fontos. Ugye ez nem minden termékre igaz egyébként, tehát például a biztosítási termékekre ez nem vonatkozik a mai napig, és ugye ennek van már egy emelt szintű rendszer, a MiFID 2, ami 2016-tól lesz elérhető Magyarországon. Nyilván Nyugat-Európában már ezzel dolgoznak, nagyon sok mindent meg kell vizsgálni az ügyfél élethelyzetével kapcsolatban, hogy egyébként neki az a befektetés az jó-e. Ezek a MiFID rendszerek, ugye ezek arra vonatkoznak, hogyha valaki tanácsadóval együtt, vagy szolgáltatóval együtt dolgozik, hogyha ennélkül dolgozik, akkor saját maga nyilván bármibe fektethet be, tehát lenyit egy számlát magának, és akkor pedig azt vásárol, amit akar, vagy éppen amihez kedve van. Tehát ugye ezek részei a befektetési politikának. A befektetési politika egyébként pedig több mindenre terjed ki, ami fontos, hogy nem azt mondja meg, hogy mibe kell befektetni. Tehát nem mondja ezt meg, hogy ma érdemes venni OTP részvényt, vagy nem érdemes venni OTP részvényt. Azt mondja meg, hogy egyébként mi az élethelyzet, mi a cél, mi a kockázati profil, és mik a megvalósításnak a lépései. Mire kell akkor gondolni? Arra kell gondolni, hogy a hosszú távú kockázatok és hozamok alapján a Credit Suisse minden évben felállít egy eredményességet, amelyekből az látszik, hogy kombinálva a kockázati tényezőkkel ezek az értékek jönnek ki, hogy mondjuk egy portfólió akkor optimális, hogyha ez így néz ki. Nyilván itt megint lehet arról beszélni, hogy akkor milyen vagyonkezelést szeretnék, vagy milyen vagyonkezelést optimális, hogy megveszem a befektetést és kitartom, ameddig nem lesz jó, és akkor előbb-utóbb az majd jó lesz, és akkor lehet azt mondani 2-3 hónap vagy fél év elteltével, hogy most akkor mi történt, hát kevesebbet ér a pénzem, akkor most akkor jó-e vagy nem jó. Ha a stratégia az volt, hogy fél évre kell befektetni, akkor nem volt jó a befektetés, hogyha az volt, hogy mondjuk hosszabb távon fog az jobban hozni, akkor pedig gyakorlatilag nem kell ettől megijedni. Nagyon egyszerű, de ezt tudni kell. Tehát, és ez nagyon fontos része a megoldásnak. És mondjuk egy ilyen portfólió menedzsment, ez például erről is szól, hogy allokálva legyen a befektetés. Tehát ne kerüljünk problémába egyik-másik szegmensben is. A másik, hogy azt is látni kell, hogy bizonyos eszközosztályokban egyszerűen csak hosszabb távon fog kijönni az eredmény, vagy hosszabb távon jöhet ki az eredmény. A nagy intézmények azt mondják például, hogy a részvény eszközosztályokban ez 6-7 év általában, mire minden bizonnyal nyereséges pozícióink lesznek. Nyilván mindenki szeretné megverni a piacokat, de majd mindjárt beszélünk arról, hogy általában ez kinek sikerül, ez a piacnak a legyőzése. A modellnek a része a Merkovits féle rész is, ami Merkovits kapott egy Nobel-díjat annak idején azért, mert kimutatta azt, hogy nem minden portfólió megfelelő az egyén számára, hanem a hozamhoz kapcsolódó kockázat összefüggésekben, ha növelni szeretnénk a hozamot, akkor a kockázat az duplájára fog nőni egy egységnyi hozamnövekedésért cserébe. Tehát nagyon, nagyon tudatosan kell bánni ezzel a fajta hozamelvárással, mert a kockázat az nőni fog, és mondjuk az elmúlt egy évben látványos részvényemelkedés volt tavaly év végén, év elején, és mondjuk látványos csökkenés az elmúlt fél évben. Nyilván, ahogy néztük, hosszabb távokon ezek az értékek ki fognak kalkulálódni ebből a rendszerből, mert az elmúlt 110 évben mindig kikalkulálódtak, és persze az is egy fontos dolog, hogy mire alapozzuk az optimizmust, egyszerűen arra, hogy a kapitalizmus az növekszik. Tehát az a célja, hogy növekedés legyen. Mindig arról szól, hogy van egy GDP növekedés, vagy nem. És azon van mindenki, minden egyes szereplő, hogy legyen GDP növekedés. Nyilván ebben vannak még plusz lehetőségek, hogy miben van nagyobb növekedés, miben kisebb, de alapvetően ez. Egy újdonság. Befektetési alap versus ETF. Az ETF egy 10 éve bejött új rendszer, ez Exchange Traded Fundot jelent, tehát az azt jelenti, hogy tőzsdén kereskedett alapokról beszélünk. Általában a szolgáltatók a befektetési alapot támogatták, vagy kedvelték eddig a világban is, meg általában az ETF-ekről, ha rákeresnek, viszonylag kevés információ van Magyarországon. Egyszerűen a szolgáltatónál mindenhol van befektetési alap. Hát el tetszik menni a bankba, lesz egy befektetési alap, amit a bank menedzsel. És akkor ők azt fogják ott kínálni. A befektetési alapnak van egy befektetési politikája. Tehát azt mondja mondjuk, hogy magyar részvényekbe fektet be, akkor ő a magyar részvényekbe fektet be, vagy német részvényekbe fektet be, akkor német részvényekbe teszi ezt, de lehet ez kötvény és bármi. Vannak vegyes alapok, meg rengeteg fajta alap van, most ebben nem menjünk bele. Ehhez képest egy ETF az indexkövetést csinál. Például azt mondja, hogy teljes egészében mondjuk befektetünk a DAX-ba. Ugyanis a DAX ETF esetében nem kell dönteni szubjektív módon, hogy akkor milyen arányban legyen benne melyik részvény, hanem meg van határozva egyébként a DAX-ban,
hogy milyen részvények vannak benne. És akkor az ETF az csak leköveti a DAX-nak a teljesítményét. Miért lényeges szempont ez? Először is azért, mert tapasztalatok alapján az alapok 75%-a a benchmark alatt teljesít. Tehát ha van olyan alap, ami kommunikálja a benchmarkot is, és oda van téve a benchmark, nyugodtan meg lehet nézni, akkor nagyon sokszor azt fogjuk látni, hogy a benchmark alatt teljesít. Miért teljesít a benchmark alatt? Egyrésztről, mert szubjektívak a döntések, másrésztről a menedzsment díjakat magasan tartják az alapokon belül. Ez ahhoz képest mondom, hogy magas, hogy ahhoz képest, hogy egy szektor, egy szegmens van benne, meg ahhoz képest magas, hogy mondjuk egy szolgáltató termékéről beszélünk. Ez sokszor 1,7-2,2% között van, nyugodtan meg lehet nézni. Ezek a napi menedzsment díjak, ezek nem látványosak, ezek szépen naponta tűnnek el a portfóliókból. Ezen kívül, ha egyénileg akarunk vagyont kezelni, akkor gyakorlatilag alkalmatlan a befektetési alap a vagyonkezelésre, mert a döntéstől a teljesülés az T+2, meg 3, meg 4 nap múlva fog megtörténni. Gyakorlatilag ugye, hát senki nem tudja, milyen árfolyamon majd. Tehát erről lehet beszélni. Most ehhez képest az ETF-ek úgy néznek ki, hogy objektíven követik a piacot, napon belül lehet adni-venni őket, tehát a tőzsdén vannak úgy, mint a részvények vagy a kötvények, tehát meg lehet venni folyóárakon, vagy el lehet adni folyóárakon. Ez egy sokkal nagyobb lehetőség a befektető számára, hogy értelmesen tudja mozgatni a portfóliót. A folyó költségei nagyon alacsonyak, tehát pár 10%-ról beszélünk, például fogunk mindjárt látni egy DAX ETF-et, annak 0,16% az éves folyóköltsége, ellentétben mondjuk egy alappal, ami az 2%, azt mondjuk ki lehet számolni, hogy 10 év alatt milyen hozamkülönbséget fog eredményezni. Tehát biztos, hogy jelentős értékről beszélünk, és egyébként meg ugyanúgy teljesít, mint a benchmark. Tehát ezért mi például ilyen dolgokat használunk innentől kezdve, és támogatjuk az ETF típusú befektetéseket. És akkor itt van például a BlackRock iShares-nek egy ajánlott kivonata, ahol a Core széria van, amik a legjobb struktúrájú ETF-ek. Itt tökéletesen látszik az, hogy például az S&P 500-asnak a költsége, a folyóköltsége 0,07. Nyugodtan meg lehet kérdezni bármelyik szolgáltatótól Magyarországon, egyébként az ő termékének mennyi a folyóköltsége. Tehát, hogy 0,07-nél kevesebb, vagy több, vagy egyébként mennyi, és ezért megkapjuk a teljes S&P 500-at. Tehát a válogatott amerikai részvénypiacnak az 500 legnagyobb vállalatát, a Standard & Poor's szerinti kategóriából, tehát a legnagyobb vállalatokat. Ugyanez a DAX-nál 0,16, és láthatók, hogy kifejezetten alacsony költségekről beszélünk. És ez az előnye az ETF-nek. És ugye ebből teljesen más szituációportfóliókat építeni. Nyilván nagyon nagy piacról beszélünk, és lehet egészen bontani szektorokra, üzletágakra, országokban, vállalatoknál, hogy pontosan melyik az, amelyik fontos, és meg lehet azt nézni például, hogy hol van a pénzem elhelyezve. Ugye? Mert ha tudtuk volna egyébként, hogy mondjuk a Q betűs cég kötvényeinek csak a 30%-a megy ingatlanokba, akkor lehet, hogy nem vettek volna, akik kivettek ott a kötvényeket. Mert a többi egyébként hova ment? Hát ment a marketing költségre, meg a mikor, mindenhova. Csak oda nem, amiről beszéltek, arra nem. Tehát ezek nagyon fontos szempontok. Tehát hol van a pénzem? Tehát nyugodtan meg lehet kérdezni egyébként, hogy hol van most a pénzem, megtalálható-e? Meg kell kérdezni a szolgáltatótól. Milyen eszközök szerepelnek benne? Milyen arányban szerepelnek benne? Egyébként mihez képest látjuk ott az eredményeket, és hol van ez elhelyezve? És akkor ehhez képest el tudjuk helyezni a kockázati szinteket. Ugye maradva a példánál, mondjuk egy DAX ETF esetében, ott pontosan látjuk azt, hogy egyébként hol van befektetve a pénz, melyik bankban van, melyik vagyonkezelőnél van elhelyezve a pénz. De mindennek utána lehet nézni, és fizikailag, tehát nem egy virtuális chipet veszünk, vagy egy virtuális jelet veszünk a számítógépen, hanem fizikailag birtokoljuk ezt az ETF-et. Amely ETF include egyébként ezeket a vállalatokat, amiket biztos ismernek önök is, tehát a Bayer, a Daimler, a Siemens, a BASF, az Allianz, az SAP, a Deutsche Telekom, és így tovább. Tehát a német iparról van szó, mondjuk ebben az esetben, nem biztos, hogy ebbe kell fektetni, de mondjuk egy DAX ETF ezekbe fektet, és akkor azt mondja a befektető, hogy hoppá, ezeket ismerem, vagy már hallottam róla, ja, akkor lehet, hogy mondjuk benne vannak ezek a háttérben, akkor oké, megnyugodtam, mert akkor valóban a befektetésem az mondjuk tényleg ebbe van befektetve. És ha bízok abban, hogy a német ipar egyébként jól fog teljesíteni, vagy mondjuk most olcsóbban lehet venni, mert a Dieselgate után mondjuk jobb az árfolyam, akkor be tudok fektetni. Most abban nem menjünk bele, hogy érdemes-e most beszállni, vagy nem érdemes, de egyébként tudom azt, hogy hol van a pénzem, ez nagyon fontos szempont. Tehát a differencia az eddigi gyakorlat és a jövőbeni gyakorlat között az, hogy értékpapírszámla versus vagyonkezelés, mi a különbség?
Az értékpapírszámlánál gyakorlatilag információval kell rendelkezni, azt fel kell dolgozni, jelen kell lenni hozzá valamilyen formában, tehát lehet, hogy van egy ügynök, vagy tanácsadó, aki segít, vagy elmegyek a bankfiókba, vagy fölhívok valakit, tehát valahol ott tudnom kell ezt az egészet, vagy belépek a rendszerbe, és akkor ott nézem meg, tehát valahol jelen kell ezzel lennem. Tartom, nem tartom, mi a célom, technikai, hogy tudom ezt kivitelezni, tapasztalathiánya, egyébként milyen, és akkor ezekből áll össze valami. Na most egy vagyonkezelésnél nekem egy vagyonkezelőt kell választanom, egyébként ez a trend Nyugat-Európában, és a vagyonkezelő személyét vizsgálom meg, az ő teljesítményét, az ő eredményeit, vagy az ő portfólióit, vagy konkrétan a szerződését, mely alapján számon kérhető, hogy akkor hogyan kíván ő befektetni, és akkor azokat fogom megnézni. Nyilván ez egy sokkal kedvezőbb megoldás, nyilván a költségstruktúra tetten érhető, és a kivitelezés az meg viszonylag sokkal egyszerűbb, hiszen nem kell folyamatosan ezzel vesződjek. És hát a másik az, hogy nekünk óriási differenciát jelent, mert az elmúlt időszakban a döntés, nem döntés, javaslat, nem javaslat, és ennek a technikai lebonyolítása, ez gyakorlatilag nem vezetett jó eredményre, mert egyszerűen hiába láttuk a piaci lehetőséget, nem tudtuk kivitelezni a technológia folytán, tehát erről lehet sokat beszélni, de gyakorlatilag majdnem mindenkivel ezt beszélgetést már megtettük. Aztán a befektetéseknél egy fontos szempont az a garancia. Tehát milyen típusú garanciákat lehet mondjuk föllelni a különböző szegmensekbe. Én ezt már egyébként januárban megírtam, hogy hol vannak garanciák és hol nincsenek garanciák, és körbeküldtük, és mit ad Isten, ugye február végétől jöttek az események. Ugye most jelen pillanatban ott tartunk, hogy az OBA-nál ugye 100 000 euró a betétbiztosítási garancia, egyébként ez egységes az Unióban. A BEVA, a befektetésvédelmi alapban jelen pillanatban 20 000 euró, de egyébként ez emelkedni fog majd januártól 100 000 euróra, a törvénymódosítások szerint. Ugye más kérdés, hogy egyébként mind a két alapban jelen pillanatban, akik kifizettek károsultakat, azt a megmaradt szolgáltatókra terhelték rá, akik nem túl boldogak emiatt a költségstruktúra miatt, és ami azért valljuk be nem túl etikus megoldás is volt, de hát igazából itt ezt nem szokták megkérdezni, hogy ez rendben van-e vagy így. Európának ezen a részén ezeket osztják, ezeket a szituációkat, és akkor itt majd azt is érdemes egyébként megnézni, hogy mire vonatkozik. Rögtön ott vannak a befektetési biztosítások, és föl lehet menni az MNB honlapjára, és ki fog derülni az, hogy egyébként nincsen rá ilyen állami garancia alap. Tehát hivatalosan olyan típusú garancia alap nincsen, mint mint az OBA vagy a BEVA. Hát ugye most például volt egy biztosító, aki Magyarországról is abba kellett hagyja a tevékenységét, ugye az román Astra biztosító, ők nem foglalkoztak befektetési biztosításokkal, de mondjuk hát nem egy ügyfél ragad be, aki befizette nyáron mondjuk az éves díját, és akkor most az elég érdekes helyzetben van, hogy visszakapja, nem kapja vissza, köthet új biztosítást, és ki kell fizetni a díjakat. Na most ugyanez egy befektetési biztosításnál, ahol mondjuk tőke is van benn, hát az már izgalmasabb kérdés, hogy akkor azzal mi lesz. A magánnyugdíjpénztárakra elvileg van egy garancia alap, de gyakorlatilag most már azt hiszem csak egy vagy két magánnyugdíjpénztár maradt, és hát jó, hogy van garancia alap, de kíváncsi lennék, hogyha valami baj lenne, akkor mi lenne ott a dolga. Az önkéntes nyugdíjpénztárak esetében pedig ugyan törvény van rá, hogy lehetőség lenne egy jó kis garancia alap létrehozására, de nincsen ilyen garancia alap, legalábbis az MNB úgy tudja, hogy nincsen. Úgyhogy ezek ilyen érdekes dolgok. Abban az országban egyébként ilyen menetrendszerűen 1-2-3 évente valamilyen pénzügyi stikli vagy csalás kiderül, ott így a garancia alapok azok így vannak szabályozva. Fogunk mutatni különböző megoldásokat. Az egyik egy amerikai magyar ember által alapított szolgáltató, az Interactive Brokers, lehet, hogy sokan már ismerik is. Ez most már elérhető magyar állampolgárok számára is, mely tagja az amerikai befektetésvédelmi alapnak, ez a Securities Investor Protection Corporation, ami azt jelenti egyébként, hogy ebben nagyon komoly szolgáltatók vannak még benne, 4000 szolgáltató, biztos is hallottak már a Goldman Sachsről, a Citigroupról, vagy a HSBC-ről, nyilván lehet hallani jót is, meg rosszat is, egy biztos, hogy elég nagy szolgáltatókról beszélünk. Ugye ott ők adják össze ennek az alapnak a védelmét, és aki ennek az alapnak a tagja, annak az ügyfele ekkora betétbiztosítási garanciával bír. Tehát például készpénz vagyonra 250 000 USD, és értékpapír vagyonra pedig 500 000 USD. Értelmszerűen meg kell nézni, hogy pontosan mennyit ér az adott pillanatban forintban, de ez egy más típusú nagyságrend. Tehát gyakorlatilag ez az egyik legjobb elérhető
vagyonbefektetés védelmi kategória ebben a kategóriában. Nyilván lehet, hogy a high net worth vagyonú ügyfeleknek, tehát a magas nettó vagyonú ügyfeleknek akár Dubajban vagy Szingapurban vannak magasabb védelmi kategóriái, de majd egyszer oda is el fogunk jutni. Szerintem ez most még így átlagban elég lesz. Jó, és kicsit beszéljünk a mi együttműködésünkről a CM Equity-vel, a Hozaminfo GFS Consulting részéről. Sokan kérdezték, hogy ez gyakorlatban mit jelent, vagy miben más, mint ami eddig megvalósult. Ugye talán minket már ismernek, tehát ugye itt vagyunk Magyarországon, értelemszerűen az ügyféllel vagyunk kapcsolatban, ami a lényeges differencia az eddigi gyakorlat között az, hogy nem egy kézben van a vagyonkezelés és a letétvezetés, amely kettő kézbe kerül. Tehát a vagyonkezelő korlátozott jogokkal bír a letét felett. Ez egyébként egy garancia, hiszen hogyha ugyanazon a számlán, ugyanaz az intézmény hozza a döntéseket, akkor az plusz kockátokat jelenthet. Konkrétan például a vagyonkezelő nem fér hozzá a pénzhez a letéti számlán, csak bizonyos döntésekben tud döntéseket hozni. És ugye erre a vagyonkezelői megbízáson keresztül, a megfelelő engedélyeken keresztül erre ad az ügyfél megbízást a vagyonkezelőnek, kivel egyébként az ügyfélszámlát nyit a letétkezelőnél, és ez alapján helyezi el a tőkét vagy értékpapírokat, és megy a vagyonkezelés menete, és értelemszerűen minden szolgáltatóra a szereplésben vonatkoznak az előírások. Németországban a BaFin a felügyelet neve, Magyarországon meg ugye az MNB gyakorolja ezeket a jogokat. Gyakorlatilag ugye eddig egy nagyon erős, intenzív ügyfél vagyonkezelő képviselője kapcsolat volt, vagy korábban nem is képviselő, hanem az gyakorlatilag egy függőügynöki rendszer volt. Tehát a vagyonkezelő képviselője esetben a mi számunkra az ügyfélszolgálati szerepet jelenti, illetve abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a mi tapasztalatunkat is a német partner figyelembe veszi a vagyonok kezelésekor, amely egy nagyon fontos szempont lehet. Én ennyit gondoltam elmondani előjáróban, vagy bevezetőként a mi filozófiánk szerint, és Gábort megkérném, hogy jöjjön ide, és what is the first for you? Szeretném bemutatni az önök számára a németországi CM Equity vagyonkezelőinek vezérigazgatóját, aki egyébként a vagyonkezelő 100%-os tulajdonosa is. Michael 30 éves tapasztalattal rendelkezik a piacokról, annak idején magyar részvényekkel is dolgozott, jelen pillanatban világszintű allokációval foglalkoznak, el fogja mondani pontosan, hogy mivel, vagyonkezeléssel és vállalati finanszírozással. Szeretné interjú, szóval mutassam önöknek Michael Kott urat. Michael. Thank you very much, Balázs. Thanks a lot, everybody, for coming here. I want to thank a special thank you for Balázs, for Gabor and Konya, who invited us here to Budapest. It's a beautiful city. I love to come back here again and again, and hopefully you let me come back here again and again. You translating? Yes. Hát üdvözöl mindenkit Budapesten, nagyon boldog, hogy itt lehet körünkben, és hát ugye nagyon szép város Budapest, és örülök, hogy mindenki itt van, és köszöni a szervezési munkánkat. I had a little bit problems to follow the speech from Balázs. My Hungarian is not so good, but maybe you can explain me a couple of words, teach me a little bit of words. Life is life. You never learn out, you know. So life is always for learning, and I'm happy to learn a little bit about your language. Igen, tehát hogy kicsit gyenge a magyar nyelv használata, ezért nehezen tudta követni a prezentációmat, de hogyha tudok abban segíteni, vagy tudnak abban segíteni, hogy tanítsák őt, akkor ő áll rendelkezésére, akár ma is egy pár szót szívesen megtanul. Yes, before I will introduce you to my colleague, I want to say a couple of words about CM Equity. My name is Michael Kott. I'm the founder of CM Equity. The company is 13 years old. I founded it in 2002. And before that, I was working at a very small firm with 3 people. It was a firm which worked at the stock exchange of Munich. And we took that company from 3 people to 240 people to become the biggest market specialist house in Germany. A CM Equity-t 13 évvel ezelőtt alakította, előtte egy kisebb cégnél kezdte a pályafutását, ahol 3 főből több mint 200 fő fölötti létszámot tudtak növelni a vállalkozást, és ott egy német befektetési specialistaként tevékenykedtek, és azután úgy gondolta, hogy megalakítja a saját vállalkozását.
Well, CM Equity, CM stands for Capital Market, not Michael Kott. It's a different K with a K, not a C. At that time, and equity for what I did my whole life, I'm trading stocks my whole life. I started trading stocks in 1985. And so it's about 30 years now. I have a good skin cream if you think I'm not so old. Tehát ugye nagyon fiatalon korán kezdte, 1985-től kereskedik részvényekkel, és gyakorlatilag ezt teszi ki az életét, ezt tette ki korábban is, és neki ez a hivatása, amit tudatosan gyakorol is. But the capital markets, this is my life, and the capital markets, I made it to my profession, and I'm an entrepreneur, so I try to build up companies, help companies on our customer side, as well as help CM Equity grow, help also companies from Hungary. I was the first, probably my firm at that time was the first company which introduced Hungarian stocks to the German Stock Exchange. Igen, tehát hogy nem csak vállalkozó, hanem befektető is, és nem csak úgy vállalkozó, hogy mint pénzügyi tanácsadó, hanem komolyan gondolja a saját cégét is, és nagyon sok cégnek segítettek egyébként, erről majd lesz szó, tőzsdére jutásban, vagy vállalatfinanszírozásban. És a budapesti tőzsdén is szerzett tapasztalatokat a 90-es évek elején. MOL részvényekkel például, vagy Pixeged részvényekkel. At the beginning I was more on the trading side, now I'm more in my life in the investing side. I'm getting in the later stage in my life, so I should more invest, hold on to my investments and make money. Ez a nagy dolog az életében, hogy befektetni, tartani, és aztán pénzt csinálni ezekből a lehetőségekből. However, when you work for 30 years, you can imagine you make a lot of good trades, but you also make a lot of bad trades. Tehát, ha 30 év vagy a piacon, akkor nagyon sok jó üzletet csinálsz, és nagyon sok rossz üzletet csinálsz. I can tell you I make all mistakes what can be done, I did it. But I learned from each of these mistakes and getting better and better and developed my skills, developed the skill set of how to invest, what is my risks with an investment, what is my reward with an investment. Igen, tehát hogy rengeteg hibát követett el az elmúlt 30 év folyamán, amely hibákból viszont rengeteget tanult, és tudatosan képezte a képességeit, és ezeket ugye hasznosítva fektet be most már. So this is an important page in our world. We have to make a disclaimer that all what I say, don't believe me. And it could be all wrong, but this is legally we are required to have this page. Nyugodtan tessék elolvasni a jogi nyilatkozatot. That was very quick. Yes. Well, I think at this point I'd like to introduce you to my colleague, Amina Bukarata. She is Managing Director in CM Equity and also running the head of the asset management of our firm. Tehát bemutatjuk Amina Bukarata asszonyt, aki az ügyvezető igazgatója a CM Equity-nek és az egyik portfólió menedzsere is egy személyben. Hello, good evening ladies and gentlemen. I will go through the first part of the presentation. You heard already a couple of words about CM Equity. Then we will explain our cooperation with GFS Consulting. And then we want to present to you examples of investment solutions which we as CM Equity offer to our clients. Igen, tehát ő fogja bemutatni a prezentáció első részét, és a felsorolt részeket fogja bemutatni, milyen befektetési lehetőségek vannak, illetve kicsit a cégről is. You heard some words from Mr. Kott. Jens Brunke is also a managing director. He is the fund manager of our own equity fund. In the past, Jens Brunke also managed a small and mid-cap equity fund at the German asset manager, and he won several times awards for being the best portfolio manager. Igen, tehát hogy a Michael Kott a vezérigazgató, és a két ügyvezető igazgatót látják a képen, és a Michael nagyon sokszor nyert díjat Németországban, mint a legjobb portfólió menedzser. I studied financial mathematics at the Technical University in Munich,
And before I was working at a bank, and since 2011 I'm working at CM Equity in the asset management and risk management. Münchenben tanult a közgazdaság egyetemen, és 4 éve dolgozik a CM Equity-nél, korábban egy banknál dolgozott Amina, és itt az eszköz menedzseléssel, tehát a portfólió menedzseléssel foglalkozik. So in CM Equity we have two main business fields. One is asset management, which we will present to you in detail, and the other one is the corporate finance. Tehát itt láthatók a vagyonkezelési típusok, tehát alapvetően az eszközkezelés, vagyonkezelés az egyik speciális területe a CM Equity-nek, a másik pedig a vállalatfinanszírozás. Ma már volt 2 megbeszélésünk, ahol részben szóba került az is egyébként, hogy a CM Equity hogyan tud segíteni mondjuk vállalatoknak tőkéhez jutásban, és ez mondjuk azért érdekes, mert a befektetési oldalról is fontos, hiszen a CM Equity az jelen van valójában a piacon, tehát nem csak monitorokat néznek, hogy most akkor fölfele vagy lefele mennek az árak, hanem amit ajánlanak, amögött tudják azt, hogy mi történik az adott vállalati szektorban. In asset management, we have 3 categories of products. One we call CM E-Select. This is discretionary asset management, means I, as a portfolio manager, together with my team, make the investment decisions. The second one, CME Expert, stands for Automated Trading Strategies. This is trading algorithms which work with fixed rules, and there is no decision by a human being. Hát 3 fajta vagyonkezelési típusuk van. Az első az a CME Select kategória, ahol valódi vagyonkezelés, tehát wealth management zajlik, tehát fizikai értékpapírok megvásárlásával, részvények, kötvények, ETF-ekről van itt szó, és a CM Expert az abszolút hozamú stratégia, a mai világban talán népszerű FX vagy CFD termékekkel, ami teljesen automatizált kereskedési rendszert jelentenek, ott nem vesz részt ember, ott különböző algoritmusok szerint kereskednek. And furthermore, we have investment funds at CM Equity, which we started very new. És most már van saját befektetési alapjuk is, egy új, erről majd lesz szó a későbbiek folyamán, egy arany-ezüst bányák részvényébe fektető befektetési alap. Some words about the corporate finance, so that you understand what we're doing there. For companies which are either private companies or public listed companies, we offer a full service for IPO as global coordinator and lead manager. We make listings at the stock exchange, corporate advisory, but we are also very active in the financing of corporations. Itt a vállalati finanszírozási listát látják, amely gyakorlatilag az IPO-kkal kezdődik. Ugye az IPO az első tőzsdei bevezetés, amiről sokszor hallani a hírekben, de nagyon kevésszer van lehetőség ma már Magyarországon ezt elérni. Ugye annak idején a 90-es években nagy divatja volt ennek, én sokat álltam sorba MOL részvényekért, vagy más részvényekért, és biztos sokan vannak a teremben, akik még erre emlékeznek. Most ők ezzel foglalkoznak, legutóbb 2 hete voltak kint a konferenciájuk a Münchenben, ott 6 céget mutattak be, akik most vannak bevezetés folyamatában. Nyilván az elmúlt 10 év egyik legjobb befektetési lehetősége volt, elég csak említeni mondjuk a Facebookot, vagy más társaságokat, és látható egyébként, hogy nem csak IPO-kkal foglalkoznak, hanem a vállalat növekedésének a szakaszában különböző forrásbevonásokat, vagy a tanácsadást nyújtanak. Nem csak Németországban, hanem szerte a világon vannak ügyfeleik Kanadában, Ausztráliában, Szingapurban, Dubajban, legkülönbözőbb helyeken. So we found together with Balázs and his team around 2 years ago, and decided to start our cooperation in this year to bring our products and our services to the Hungarian market. CM Equity is a fully licensed financial institute in Germany, and we are also licensed in Hungary through the European passport, so at the Central Bank of Hungary for the following financial services, and also, of course, for asset management, but also for investment banking or for trading services. Igen, tehát itt láthatók a
ugye az elmúlt 2 év óta ismerjük egymást, ott a folyamatos kapcsolattartásban voltunk, és vizsgálták a piacra lépés lehetőségét, és ez egy nyár elejé döntés volt, hogy akkor végre sikerül elindulnunk, és az európai jogrendnek megfelelően Magyarországra a BaFin, a német felügyelet alatt lévő engedélyt át transportálták, és gyakorlatilag ugyanazt a tevékenységet tudják nyújtani Magyarországon is a jogrendnek megfelelően, mint Németországban, és ezek a következő tevékenységek, ugye ebből kiemelte, amin a vagyonkezelés, vagy a befektetési banki tevékenységet, illetve hát, amiben ők erősek, ez a private placement, ezek a privát tőke kihelyezések a vállalatok számára. Tehát ez nem csak vállalatként érdekes, hanem mint befektető is érdekes lehet. What is very important, we are not a bank. This means that CM Equity does not hold clients' money. So to perform our services, we always work with a separate bank as a partner. But this means for our clients, in the worst case, should CM Equity go bankrupt, the client's money is not affected by this. Nagyon fontos az, hogy az ügyfelek pénze semmelyik esetben sem a CM Equity-nél van elhelyezve, bármilyen probléma esetén, vagy CM Equity esetleges csődje esetén az ügyfelek vagyona nem sérül. And so for our cooperation, we also made the registration with the HFSA, so the Ez a magyar felügyelet angolul. and with BaFin. So yeah, I think so the cooperation is as following: CM Equity and GFS Consulting are partner. We are a licensed partner, and GFS Consulting is our local contact for the clients in Hungary. So GFS Consulting and Balázs make the full client support, and for the financial services, in that case, the client becomes direct client of CM Equity, but the main contact for the client is GFS Consulting as our local partner. Gyakorlatilag azt jelenti, hogy a GFS Consulting a CM Equity-nek a hivatalos magyarországi partnere, amely keretében mi kvázi ügyfélszolgálati tevékenységet végzünk, ügyféltámogatási tevékenységet, de értelemszerűen direkt ügyfélkapcsolat a CM Equity-vel van az ügyfélnek. So our strategy is the following. As I said, we was looking for a partnership with a local expert because we think that even in the time of globalization and electronic communication, the personal contact is still very important, and this is the reason why we want to have a local expert being at the client's place. Tehát nekünk az nagyon fontos, hogy a világ különböző részein partnerséggel rendelkeznek, tisztában vannak azzal, hogy most ha egyszer jönnek Magyarországra, akkor nem történik semmi, ezért ugye helyi partnerekre szükség van. Ugye az én cégem ebben szerepel. And we want to offer here a broad range of products from the wealth management side for direct investments, means investments in corporations, and also we want to show you our CME Gold and Silver Equity Fund. Igen, tehát most a széles skálán fognak indulni a termékekkel, vagy fogunk indulni. Itt egyrésztről a vagyonkezelésről lehet beszélni, direkt befektetésekről, és az új befektetési alapjuk az hamarosan Magyarországon is elérhető lesz. Ugye befektetési alapoknak regisztrálniuk kell minden országban, ahol szeretnék, hogy forgalmazni lehessen. Jelen pillanatban csak intézmények vagy minősített befektetők éljezhetnek ebből az alapból. In the wealth management, a client gives money. We as CM Equity are the wealth manager, which means that we manage the client's portfolio, and of course we don't make this with the same strategy for each client because each client is different and each client has a different risk tolerance. This is why we have This is why we have different strategies according to the risk tolerance of the client. So. Igen. Tehát a
Tehát ugye a portfólió struktúrák úgy vannak felépítve, hogy a különböző kockázati kategóriáknak mindenki megtalálja benne a saját számára optimális lehetőséget. Először a konzervatív portfólió látszik, melyben mivel lehet befektetni, hagyományos alapokba, ETF-ekbe, nemes fém alapú befektetésekbe, illetve itt ami fontos, az a benchmark, ez 80%-ban a német kötvényindex, és 20%-ban a Morgan Stanley Capital, az MSCI World Indexe, tehát ugye nagy részben ez egy viszonylag konzervatív portfólió. Ebben az esetben 40 000 eurós minimum befektetési összeggel. And here we can only invest long only, and we make mid to long term investments. No short-term trading. Ez egy hosszabb távú befektetés, és csak long pozíciókat vehet föl, tehát semmilyen short vagy áttételes ügyletek ebben a stratégiában nem lehetnek. The next one is the balanced one, which means the difference is here in the benchmark. We have only 50% fixed income and 50% stocks. And yeah. Oké, tehát a következő két lehetőség az értelemszerűen a konzervatívnál magasabb kockázatú portfóliókat mutatja. A kiegyensúlyozott a balance, az egy 50%-ban a kötvényekre koncentrál, 50%-ban pedig részvények lehetnek a portfólióban. Nyilván ettől eltérően egyébként mondjuk pénzeszközöket akár 100%-ban is tarthat az eszközalap, amennyiben úgy látják, hogy éppen nem érdemes még adott pillanatban beszállni. Mind a balance-nál, mind a next, az opportunity, a lehetőség, ugye ott már látszik, hogy 70%-ban részvény és 30%-ban kötvényorientált, beszállási összeg az 40. No problem. Yes. And következő, igen, tehát a három kategória után, majd mindjárt összefoglaljuk ezeket, lesz egy speciális, exkluzív portfólió lehetőség, amely a GFS HI, tehát GFS Hozami Info Premium Selection nevet kapta a kerességben, amely gyakorlatilag picit szélesebb körben és a mi együttműködésünkben érhető el, és ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy itt a kicsit bátrabban kívántunk hozzányúlni a portfólióhoz, látva az eddigi ügyféltapasztalatokat, 40%-ban kötvény, 60%-ban a Morgan Stanley Capital Indexe van megcélozva, és ez minimum investációban 25 000 eurót jelent, készpénzben, vagy átutalással, vagy ugye bank értékpapírtranszferekkel érhető el ez a vagyonkezelt kategória. Okay, so these categories here we make for the client, let's say, standard portfolios. What is the best from our opinion, but we also make individual wealth management starting at 250,000 euro, which means here that we make the investment guidelines tailored to the client's wishes, exactly what he wants. Ezen kívül az egyéni vagyonkezelés az ugye az előzőektől függetlenül 250 000 eurótól tetszőleges befektetési kategóriákban, amit a ügyfél szeretne, tetszőleges kondíciókkal, gyakorlatilag bármire lehetőség van. Okay. To the investment framework, to explain this. Here the client, as a wealth management client, he opens an account and he's the account holder. Through GFS Consulting, he gets the client service and support, and CM Equity manages the client portfolio through a limited power of attorney. And so the account of the client, this is opened at our partner broker, and here the client gets a view-only access, which means he can have a real-time access to his account to see the information real-time. Igen, tehát hogy kinek mi a feladata és a szerepe az együttműködésben. Ugye az ügyfélszolgálatról beszéltünk, a GFS Consulting esetében a CM Equity a megbízott az ügyfél által vagyonkezelő, az LPO a szerződésben havonta riportál az ügyfélnek a vagyonkezelési eredményekről, ő kezeli a portfóliókat és menedzseli. Az ügyfélnek számlatulajdonos pozíciója van, tehát ő diszponál a vagyon felett a broker partnernél lévő számláján. Ez azt jelenti egyébként, hogy neki online betekintése van, tehát bármelyik időpillanatban meg tudja nézni a befektetéseit, de neki a tranzakciós lehetősége ebben
fölállásban nincsen. Nyilván a vagyonkezelő tranzaktál, ugye ez egy plusz kockázat lenne, hogyha bárki abba belenyúlhatna a vagyonkezelő elképzelésétől függetlenül. És a partner broker, itt több partner kerül majd bemutatásra, ott pedig értelemszerűen a megfelelő ügyfélszámlavezetés zajlik, és magának a tranzakciók végrehajtása, a számla egyenlegek, egyéb rendelkezésre álló információk, statementek lehívása, elküldése. And as partner brokers, we currently offer 3 different ones. We have one is called VBank from Munich, and this is a bank which is special servicing for asset management clients. So they are specialists in this sector. Here is DAB Bank, also a bank in Munich. It's also one of the biggest banks over there, and we work with interactive brokers. Tehát itt 3 banki partner van jelen pillanatban. A V-bank és a DAB bank azok müncheni székhelyűek, az Interactive Brokersnek a londoni fiókjáról van szó. A V-bank az csak vagyonkezelőknek a bankja, tehát ők a lakossági ügyfélnek nem nyújtanak szolgáltatást direktbe, hanem a CME keresztül, és a DAB bank az pedig a lakossági ügyfélnek is nyújt szolgáltatást, vagy az Interactive Brokers szintén. And here you see where the funds of the client are deposited. So B-Bank is a full bank, and they hold the deposit, also DAB Bank. Interactive Brokers has Citigroup as deposit bank. Igen, tehát hogy a számlavezetéseket a levelező bankok azok változóak, ugye a V-banknál és a DAB banknál ezek saját körülön zajlanak, az Interactive Brokersnél pedig a Citigroup Germanbe, tehát Németországban frankfurti központtal vezeti a számlákat. And what clients always ask me is how secure are my funds? And here you see at VBank, cash of the client is secured up to 4.1 million euro at the moment. This is secured through a German banking security fund for the client's deposits. Securities are secured without limit because the bank is not the owner of the security, the client is the owner of the security, which means if the bank goes bankrupt, then it has to give back the securities to the client. A vagyonbiztosítási védelmi szintekről van szó. Ez készpénzre a V-banknál 4,1 millió euró, és 34 millió euró a DAB banknál, és úgy látható az Interactive Brokersnél. Ez fontos elmondani egyébként, hogy ebben az esetben a befektetési alap vagyonára is vonatkozik a biztosítás, így mondjuk a magyar jogrendben az OBA az nem vonatkozik a befektetési alapok pénzére. Ez csak érdekeseképpen. Az, hogy hogyan tudják ezt elérni, miközben az Unióban általában az egységes, nyilván azon felüli biztosítások vannak itt a háttérben, amik ezeket garantálják. És az értékpapíroknál ez gyakorlatilag látható, hogy a bankok nem tulajdonolják az értékpapírt, tehát semmilyen bank probléma esetén nem tudnak ahhoz hozzáférni. Yeah, and you see the numbers for DAB Bank and for Interactive Brokers. And yeah, so this was about the CME Select and GFS High Premium Selection. Now I want to show you some slides about the CME Expert CTA Open strategy. This is a fully automated trading strategy which is trading futures, and we're trading futures on the major stock markets, as you see here, for example, Eurostoxx or DAX or S&P 500. Ez elsőként a CTA Open-nek a részletezése. Ugye ez egy automatikus kereskedési rendszer, amely nem emberi döntést igényel, hanem számítógépes algoritmusok dolgoznak, különböző futures-ökkel, ugye ezek derivatívák vagy opciók, amik elérhetők egyébként bárki számára. Itt látható az Eurostoxx 50, a DAX, a francia tőzsdeindex, vagy az angol például, azok lehet, hogy az S&P 500-as van benne. Ez egyáltalán fölvehet napon belüli kereskedési pozíciókat, long és short pozíciókat egyaránt. Yeah, so we trade only intraday. This means that we don't have any overnight position. Nincsenek nap végén nyitott pozíciók. We can trade long or short direction, and we trade with
leverage of approximately 8. So this means that this strategy is very speculative. This is the highest category of risk. Hát ez a legmagasabb kockázatú, de nagyon spekulatív befektetés. Tehát csak olyan befektetőknek ajánlja, akik ezt a fajta kockázatot bírják, vagy kedvelik, vagy szeretik. És az is fontos elmondani, hogy nagy vagyonok mellett lehet ebbe fektetni, tehát akinek összesen van ennyi pénze, lehet, hogy bírja ezt a kockázatot, de nem biztos, hogy célszerű neki ebbe befektetnie. And the idea of the strategy is that we are trading the opening gap. Simply speaking, it's the following. Sometimes there is a gap between the yesterday's close price of the market and today's opening price, and this is a situation which can be traded here. Hogy megfigyelték azt, hogy a piacok közötti zárási differenciák vannak, tehát ahol zártak tegnap, nem biztos, hogy ott fognak nyitni a mai nap folyamán, és nyilván figyelve a különböző időben, intervallumokban a különböző tőzsdéket, erre a részre koncentrálnak. Tehát a napi zárókra és a napi nyitók közötti differenciákra, és ezt próbálják lekereskedni. So here are some numbers about the performance statistics. We started in September 2013 with the track record. We developed the strategy years before and tested it years before. And so as you see, we have an average return on investment of 15% per year. And the average monthly return is 1.18. And the range of monthly returns is between 9, and this was a very bad situation here in August of this year. This was the worst month we experienced here with minus 22. So you see, with the high leverage and trading futures is very risky. You can have very, very big returns in a month, but you can also have very, very negative returns. Yes. Tehát, hogy itt a kockázatok széles körül látható, az eredmények az elmúlt 2 év folyamán, ugye, látja mindenki a számokat. A jó hír az, hogy itt egy nagyon rossz hónapon már túl vagyunk, úgyhogy talán más szempontból lehet jelen pillanatban vizsgálni a beszállást, bár ez nem direkt függ össze, tehát ez nem olyan, mint az, hogy most lementek az árak, akkor most érdemes beszállni, ugye ez nem annak az összefüggése. Yeah. So if you see, this was the worst month. The second worst was here with minus 8, but we also had several times over 9 or also over 5%. And so actually I was thinking about, shall I show you this performance or not? Because of course clients, they are maybe confused to see something was minus 22% in a month. But we decided that we want to show this to you because we had, if you see here, this is the chart of the performance. We had 23 months very, very good performances. And also here in the beginning of this year, a very, very strong performance. Igen, tehát hogy volt ugye az augusztusi gyengébb eredmény, amit egyébként nem csak ők értek el, hanem más piacokon is találkozhattunk vele. Ezért ők azt gondolták, hogy mindenképpen szeretnénk bemutatni ezt a portfóliót is, és a hónapok 75%-ában a stratégia jól működik, kevesebb részében nem, úgyhogy minden esélyek van arra, hogy a jövőben ettől emelkedést várjanak. And the point is that this drawdown which we faced here, of course, this was very bad also for us, but we analyzed this and found out and knew that actually at the beginning also that this is not an extraordinary event, because we tested the strategy for a long period, and it happened, for example, in 2008 in the crisis also, that there was such a drawdown. But the strategy showed that it recovered again very good. And this is why we are very confident that we will make it after here, maybe hopefully in a few months, in the next year, that we come back to the point where we were before. Igen, tehát itt is az idő viszonylatokra érdemes figyelni a befektetéseknél. Nyilván aki mondjuk júliusban fektetett be, az most nem érzi annyira jól magát ebbe a vagyonkezelésbe, de aki mondjuk év elején vagy tavaly, aznak meg növekedése van, úgyhogy igazából ezeket a stratégiáknál érdemes figyelembe venni. Yeah, so kicsit arra, hogy mi volt augusztusban, néhány szó.
Yeah, just a few words. This was caused by the turbulences on the stock markets in August, when we saw very big movements, especially after the opening. And generally for this strategy, volatility is a good situation because this can be traded good. But what is not good is if the volatility is going just in one direction without coming back. So, and this is what we faced in August several times, and this is the reason for that result. Igen, tehát augusztus közepén itt a kínai események után, kínai döntés, ugye yuan értékelés kapcsán nagyon volatilisek lettek a piacok. Egyébként az érzékelhető, így külön hozzátenném, hogy ebben az évben ugye a svájci jegybanki döntés után minden kicsit volatilisebb lett. Yeah, so in here we have a summary of the fee structure of our wealth management. So you see here all possibilities for the client. He pays a management fee of 2.15% here. For the CTA Open, it's a bit higher, 2.4%. And there is a performance fee of 20% with a high watermark. This means that these 20% of the profit are only paid if we made really new profit for the client. So if, let's say, we made the portfolio increase to this point and we fall back, then we don't get, the client doesn't pay performance fee, only if we make a new high. Yes. Itt a kondíciók, költségek láthatók ezen a táblázaton, láthatók, hogy a management fee per év alapon hogy néznek ki, a performance fee, vagy ez a high net worth, tehát a tényleges emelkedés alapján van, tehát hogyha egyszer egy portfólió értéke fölmegy, és ügyfél kifizette a sikerdíjat, aztán, hogyha lemegy, és újra fölmegy, akkor azért már még egyszer kifizette, nem kell még egyszer kifizetnie a sikerdíjat. Tehát ez látható ezekben, és ez a high water markot jelenti. And at Interactive Brokers, the client doesn't pay deposit fee, which is a very good thing, different than at other banks. And there is also a fee per order, which is between 0.2 and 0.6%. Igen, tehát hogy értékelési díjakat ugye nem kell fizetni, és a vételi költségek, tranzakciós költségek azok egy viszonylag alacsony kategóriában lettek meghatározva, tehát a 0,2-0,6, azt meg lehet nézni, hogy egyébként mondjuk hol mennyi. And so for the individual wealth management, everything is open because we tailor this to the client's wishes. Az egyéni kategóriában minden nyitott, tehát megállapodás kérdése. Mina, thank you very much for translating all the time. I'd like to follow up here a little bit with a different topic. You have heard a lot about wealth management. Now you will hear a lot about direct investments. What means direct investments is investing directly in companies. Why we are very strong in direct investments in CM Equity, and why we see opportunities which are not on the public market and which you have very rarely you can invest in, is simply the reason that we are doing a lot of corporate finance business. Corporate finance business means we help company to finance from the startup to venture capital, to find financings in the private equity space, so when they are growing. But we also take these companies public and with an IPO, and help them in the secondary market, so when they are public, that they have a liquid pricing on the bid and on the ask side, as well as we take them around in Europe and in Asia for roadshows. Okay. Direkt befektetésekről lesz szó értelemszerűen. Ugye ez gyakorlatilag a vagyonkezelésről volt eddig szó, ami nyilván egy ilyen konzervatíva módja a befektetéseknek. A direkt befektetések esetében pedig direktben investál a befektető adott vállalatba, adott vállalat lehetőségeivel, legyen ez akár a tőzsdén vagy tőzsdén kívül, és ők beleértik azt is, hogy az IPO-kat is, tehát a tőzsdei bevezetés előtt lévő vállalatokat, amik egyébként nagy lehetőséget jelentenek a befektetők számára. Nyilván itt az egyéni kockázatok teljesen más nagyságrendet képviselnek, mint egy vagyonkezelt számlánál. Direct investments can be in a public as well as in a private company.
Tehát ugye ez lehet zárt körű vagy nyílt körű befektetés egyaránt. They can be at a fixed price or at a block trade at the exchange. Tehát ugye lehet fix áron, vagy egy átlagáron, vagy egy közösen kialakított áron is. Not everybody is qualified for being an investor in a direct investment. You have to be a so-called professional or qualified investor, where there is a couple of criteria you have to fulfill to be eligible to invest in such a direct investment. Ugye ennek a kategóriának speciális kritériumai vannak, és nem biztos, hogy minden befektető megfelel. Itt ugye van egy minősített befektetői kategória, aki ebben részt vehet. So you have to have a special knowledge about it, experience, and you have to, you know, as a regulated house, you have to send us a questionnaire. You fill out a questionnaire, and you have to mark at the different boxes that you are qualified investor. Tehát itt arról van szó, hogy itt megnézik a befektetőnek a tapasztalatát, a vagyonnagyságát és a kockázatvállaló képességét, és mind ezekből együtt alakul ki egy kép, amely szabályozott a felügyeletek által, hogy akkor ő befektethet, vagy nem abba a kategóriába. As you can imagine, a direct investment, there's also a risk involved. And this risk can be sometimes very big, but on the other side, there's a company like CM Equity who makes a due diligence before they will take a direct investments to our customers. Tehát ez azért van, mert ugye a direkt befektetések magas kockázatot hordoznak magukban, viszont a CM Equity szerepe az, hogy ezeket egy kezelhető mértékűre hozza az ügyfél számára, illetve nyilván az ügyfél elé akkor kerül már egy ilyen befektetés, amikor az átvilágításon olyan folyamaton keresztül ment. Yes, so I will. Néhány példa erre. So I will show you a couple of examples now. What we have in our portfolio, where people can buy or could buy, and how these examples worked out for them. Igen, tehát ez a Lion Mobility, tehát egy példa arra, hogy akik az ő segítségükkel vontak be tőkét az elmúlt időszakban. Ugye ez egyrésztről a cég számára egy érték, másrésztről a befektetőknek egy lehetőség a In August 2013, we signed a finder's fee agreement. It's a public company. Lion Mobility is a public company, a German company, which is established themselves as a kind of supplier for the automotive industry. They're doing testing of electrobatteries. Ez egy nyilvános, nyílt jegyzésű vállalat, amely tehát akkumulátorok tesztelésével, akkumulátorok fejlesztésével foglalkozik. We know the management personally. We have seen their operation in Garching, which is a suburban town from Munich, and we were amazed about their setup. We were amazed about their growth profile. So we said to ourselves, we made the due diligence, and we said, this is a company we want to get involved in. Ők ilyenkor ugye megvizsgálják személyekben vagy személyesen a menedzsmentjét a cégnek, illetve a cégnek abszolút minden helyébe benéznek, tehát elmentek a telephelyre, elmentek a folyamatokat megnézni, tehát teljesen tisztában vannak azzal, hogy milyen befektetésről van szó. So there was a capital increase at that point on the agenda, and we said we want to help you with this capital increase, we want to be your capital market expert. Igen, tehát igazából ők ebben a piacra jutási szerepben segítenek, vagy a tőke bevonásban, mint tőke bevonási szakértők a vállalat számára. This was August 2013. Ez 2013-tól kezdődött ez a... I will show you the chart in a moment, but I want to show you what's happened in July 2015 and in August 2015. Nem mutatja, mi történt 15-ben, augusztusban és júliusban a charton. So we realized this potential of this company in August 2013. We took a lot of our investors in that private placement at 0.50 cents. Tehát private placement, tehát privát befektetésben lehetett ezeket a részvényeket megvásárolni, hogy ez még a tőzsdén kívül. 2 years later, this company is being discovered. Két évvel később. So they announced a 658% turnover increase in the first half of 2015. And they announced months later that they are becoming a registered supplier of BMW.
This is a milestone for a company because when they are getting a registered supplier of BMW, they also have the rest of the automotive industry as a potential client in a very near term. Tehát ugye 2015 első fél évében egy fantasztikus növekedést értek el, és árfolyamemelkedést, amelynek az oka később kiderült, hát ugye a BMW leszerződött velük. Hát ugye nyilván olyan céget kell elképzelni, akik startup cégek, vagy a startup kategóriában voltak az elmúlt 5-10 évben, nem most kezdtek el dolgozni, hanem már olyan eredményeik vannak, hogy egy nagy multinacionális világszintű cég is gondol rájuk, mint partner. Let's see what happened. You see the cycle here? This is the cycle of 2013 when we took at 50 cents the private placement. Hát az 50 centen itt szálltak be, amit ugye privát befektetésként, akkor még nem részvényként. These were free tradable shares. So people, they were not restricted shares, there was no holding period. People a month later could sell it for almost the three times higher. Igen, tehát nem volt semmilyen szabály mellé téve, tehát gyakorlatilag a kibocsátás után, vagy a vásárlás után rögtön el lehetett adni, és 3-szor akkora áron adták el néhány hónappal később a befektetők a részvényeket. So then you saw the long consolidation. The company had not much news flow, but we were very close with the company. We followed the company further on, and now we are marketing this the last results of July and the turnover increase and the supplier registration at BMW to our network of investors, and see now it's happening. Hát és utána pedig ugye nyilván, hogy lement ez az első kibocsátási hullám, aki akarta, az el tudta adni, itt a CMEquity nyilván ebben partner, és aztán pedig látható, hogy az elmúlt időszakban mi történt az árfolyammal, hogy ez a BMW-vel való szerződés, és gondolom a visszaesés meg a Dieselgate. Even 2 years later you still have almost 100% profit. De még mindig 100%-os profit van, aki most adná el 2 év után a részvényét. Not bad for a direct investment. Az nem rossz, mint egy direkt befektetés. So this is Neocorp. Neocorp, the niobium is it's a Canadian company. Niobium is for hardening the steel. So if you put a little bit in iron ore to make when you make a bridge, for example, just a little bit helps you to make the bridge much more stable, much more harder. This is niobium. Ez a niobium nevű vegyület, vagy kémiai anyag, az ugye része a fémnek, az acélnak, és ez a vállalat ezzel foglalkozik. What was the business case here? It was that the management of niobium, there was a new guy coming in niobium. The new CEO, he was Mark Smith, and Mark Smith had developed in the past a company called Molycorp. Molycorp is a company based in US. He made that company from nothing to a $1 billion company market cap, which was it's a company in the rare earth metals sector. Igazából valóságban befektető vállalatról beszélünk, és a reálgazdaságban tevékenykedőkről, ami nyilván nagyban függ ettől a szektornak az egyéb kilátásaitól a vállalat teljesítménye. Why should a big guy like him join a small company like Neocorp? There's a reason for it. And then a private placement took part. We were very close with the previous manager who brought in Mark Smith. And so I went over to Canada, I flew over to Vancouver, I met this guy. Then he told me the story. Then he told me about what kind of project they have in Nebraska, in US. Tehát, hogy gyakran jár Kanadába, és most is ugye kim volt megnézni a céget, Vancouverben beszélt a tulajdonossal, a vezetővel, és ott elmondták, hogy egyébként milyen lehetőségeik vannak, vagy milyen források vannak a kezükben. Of course, he was a good marketing guy as a CEO of a big company, you can know. But we make our due diligence. We go back, we see looking in the financials, you can get all the financials of these public traded companies, you can download it, you can look at it, that's what we did. And then we saw that Mark Smith took a $600,000 Canadian dollar investment in the next private placement.
hogy igazából 600 000 kanadai dollárt fektettek be ebbe, és one more please, it's the first worst. The Mark Smith took a $600,000 Canadian dollar investment in this company. That shows me insider buying. Insider buying is a very strong signal for me. After I heard the story, which was a very sound story, we liked it. So we took private wealth clients, which we in our asset management, into the private placement too. Hát szintén itt ugye arról van szó, hogy tőzsdébevezetés előtti egyedi befektetésekről beszélünk, ez a private placement, ez azt jelenti. Tehát itt minden, ilyenkor még egyedi az árképzés, és valóban az nagyon döntő, hogy mondjuk milyen lehetőségei vannak a cégnek, és lehet, hogy erről még nem írnak akkor a médiában, vagy nem árulják egyik broker cégnél sem a részvényt, és az elemzők sem mondanak róla semmit, de hogyha van egy ember, aki elmegy és megnézi, és kiértékel, hogy mik a lehetőségek, akkor utána ebből ki tud jönni a potenciál. We had one guy who took 40,000 euro in this placement at 18 cents. Tehát volt egy ember, aki befektetett 4000 eurót ezen az árfolyamon. He sold it at 63 cents. So almost 4 times. Not a bad indirect investment. And this is 4 months later. Because with a private placement, there's a restricted period. You cannot sell for 4 months. Hát itt ugye itt nagyon fontos az információ, az időzítés és a döntéshozatali mechanizmus, és az, hogy ismerd azt a céget, és ugye ez az a szerep, amit a CM Equity esetben játszik, vagy ez mint vállal. We told him to take profit. We after 4 months, take the profit and run. Azt mondta neki, hogy fogd meg a profitot és fuss. It's like a gift of God. And of course we haven't been there, but we took in a very short period a dramatical 400 times profit. You have to take it from the table. You have to execute it. Hát hogyha ugye megvan a profitod, akkor állj fel az asztaltól és ne játsz tovább. A klasszikus mondás So we szerint. very actively manage this portfolio management for our private wealth clients. Very actively. Tehát, hogy ez nagyon aktív menedzsmentet igényel, és nagyon aktív menedzsmentet végeznek ez esetben, tehát ez még a vagyonkezelésnél sokkal aktívabb menedzsmentet jelent. So, but not always it works out in a perfect way. Last year, we were heavily involved in an IPO. This IPO was the biggest IPO of a Chinese company which went public in Germany over the last 4 years. We were the global lead manager, the global coordinator and lead manager of the IPO. Hát a tavalyi évben segítettek egy kínai vállalatnak a német tőzsdére jutásban, és a legnagyobb kínai vállalat volt, ami a német nyílt szekcióba került be, és ugye ezt azért szeretném elmondani, mert itt nem volt akkor árfolyam nyereség még, viszont for this IPO, which took place at €6, we raised 10 million euro globally. Tehát globálisan 10 millió euró befektetésre segítették hozzá a Snowbird AG-t. For your information, big funds in Hungary also participated in that IPO. Ugye intézményi befektetőkkel is dolgoznak, és Magyarországról intézményi befektetők is fektettek ebbe a részvénybe. The IPO took place in the prime standard, which is the highest regulated standard of the Frankfurt Stock Exchange, of the Deutsche Börse AG. A legmagasabb kategóriába került be a frankfurti tőzsdén. The stock has a high of 640 so 6 was the IPO price. The stock has a high at 640 at the first trading days, and then fell down to 350. Hát 6 euró fölötti árfolyamban indultak a terülő környékéről, és 3,5-ig esett le az árfolyam fél év múlva. However, this company delivered always perfect news. The company, the fundamental factors from Snowbird, they are producing down jackets and down clothes. So which are, when people of you who might heard from Montclair, this is what this company is producing. It's a manufacturer of down products in China. Ugye egy manufakturális gyárról van szó egyébként Kínában, ami luxus kabátokat gyárt. Láttam egy ilyet, tehát ezt gyakorlatilag össze lehet tekerni egy
egy kézbe vagy egy kis táskába, de egyébként viszont mínusz 10-20 fokba ki lehet felemenni az utcára, és egy pillanatra se lehet érezni a hideget. Jó üzleti modellel dolgoznak, csak jó hír jött ki a vállalatról. The fundamental of this company is at the moment trading at a PE ratio, price earnings ratio, of around 4. So very, very low and very, very attractive price earnings ratio. Tehát nagyon jó az árazása és a PE/R ráció szerint is. Tehát If you compare it to international peer group, it should be trading between 16 and 20 euro. Tehát, hogy a 16 és 20 euró közötti elemzői árak, célárak születtek rá. Sorry. But this company comes from China. Nobody believes in China. Ez a vállalat Kínából jön, és senki nem hisz Kínában mostanában. Well, we know the management very well. We have all the confidence that this is a real company. We have no doubt. We had never had a question that they were not real or that something is wishy-washy. I was there 4 times. I was there 4 times in the province of Henan to see their operation, what they are doing. So we did. CM Equity does due diligence before we took people in our deals. Tehát miközben ugye általában kevés az információ, hogy mi folyik Kínában, a valóságban, ő 4-szer volt Kínánál a vállalatnál, megnézte a teljes folyamatot, a teljes vezetést, és tudja, hogy ez egy valóban jól működő vállalat, a valóban kiváló minőséget gyártó vállalat. And then, almost 9 months later, they paid dividend. You got a dividend of 0.25 cents, which makes you a dividend yield. When you buy it at 6 euro, you have a dividend yield of 4.5%. I mean, that's fantastic. On the bond market, you get 1.5%, 1%, 0.5%. Tehát, hogyha valaki megvette 6 euróért a részvényt a kibocsátásban, akkor arra számítva 4,8%-os osztalékot fizetett ki néhány hónappal később, ami idén nyáron volt. És ugye ez a kötvénypiaci hozamokhoz képest egy kiváló hozamnak számít jelen pillanatban, és nyilván ez a következő évben is. Very interesting company. And Cold Resources is a company which has resource projects which are high profile projects, high quality projects in Portugal. These projects are about about exploration and development of copper, gold, and also tungsten in Portugal, which is a very, very, in Europe, one of the most active regions for the resource sector. Tehát, hogy ez a vállalat, aki egyébként nem csak Kanadában, hanem Portugáliában is rendelkezik érdekeltségekkel, egy nagyon aktív szereplője a nyersanyagpiacnak, Európának ezen a részén is. We know the manager, Nicolas Perrault, CEO of the company personally, and this gives you insight in companies which normally the public don't have. We had the chance, and now I come to the point why it's so important to have these very close contacts to the companies. We had the chance to bring in people in a private placement. The price was already at 17 cents. At 17 cents, and I still had the opportunity to bring in people from our private wealth management at 10 cents. 70% below the current trading price. Tehát, hogy 7 centtel olcsóbban tudtak a private equity-ben részvényhez juttatni ügyfeleket, mint a későbbi árfolyam. So these opportunities are not public opportunities. People cannot Ezek participate. nem nyilvános lehetőségek. This is opportunities what we have in our asset management. Tehát egy saját vagyonkezelésben van erre csak lehetőség. 4 months later, because it's a holding period, as you know, some of these private placements, they have a 4 months restricted period where you cannot sell your shares. So 4 months later, the guy sold it at 18 cents. So he made 80% profit. By the way, it was the same guy who also bought in Neocorp, who made the 400%. Now he makes 80%. Not bad 4 too. hónappal később 80%-os nyerességgel adták el a részesedést. And by the way, at the moment there's a Cold Resources is running another private placement with CM Equity right now at this levels. Then
United Mobility Technology is a German company. They are in the payment systems, which is a very, high competitive, but also very lucrative market in Germany. And as you can see here in this investment, the subscription price was at 125. It was free tradable shares. 125 is here. So even there was always periods where you can sell it higher. It was so far, it was not a very strong performance investment. But when you have a portfolio manager who can actively act for you, then we can using these opportunities when we see nothing is going on, it's not really rocketing, sell it out. We want to have better opportunities. Tehát itt 1.25-ös árfolyamon lehetett private equity-ként hozzájutni ehhez a részvényhez, és nyilván, hogyha jó döntéseket tudsz hozni, vagy jó portfólió menedzsered van a vagyonkezelésben, akkor ezeket az eredményeket tudod realizálni, attól függ, milyen stratégiád, és Okay. Before I go to the last couple of slides, I wanna say let's make the last couple of slides and then I say my summary at the end. So we are now very proud because we have in our asset management the first public fund, and I tell you this will not be the last public fund, but it's a fund where you can see the market timing of CM Equity and why we wanna have this fund right now. Akkor bemutatnák a saját alapjukat, a Gold, ezüst, arany és ezüst részvény alapot, ami arany és ezüst bányavállalatok részvényeibe fektet, és mindjárt elmondja, hogy miért. The fund is live since 3 weeks now. We have about 10% performance in the fund. Most igen, 3 hete működik, és 10% pozitív eredménnyel. Nyilván ez nem minden 3 hétben lesz így, de most ezt fontos elmondani. Everybody of you know that the S&P 500, the DAX index, and the big indices, the big share indices in the world, they had a big run, which you can see here as an example in the last 4.5 years in the S&P 500. Tehát ugye látható az ábrán az S&P 500-as index, amely hatalmas 4,5 éves rallyn van túl. This is the white line. Igen, a white line, ez a blue, kék résszel, és ugye most egy korrekció van a S&P-ben. And on the other side, you see what happens to the gold and silver equities. És ott a másik árfolyamgörben pedig azt látni, hogy az arany és ezüst bányavállalatok részvényeinek az árfolyama hogyan alakultak ehhez képest. I'm talking now about gold and silver equities, not gold and silver itself. Tehát nem arról beszél, hogy arany ezüstöt kell venni fizikailag, hanem arról, hogy az arany és ezüst bányavállalatok részvényeinek az árfolyama hogy alakult. So since 4.5 years, they are falling and falling and falling and falling. 4,5 éve ezeknek a vállalatoknak az árfolyama csak esik. So there is almost no correlation between this trend and this trend. They almost go opposite. Tehát, hogy általában nincsen korreláció a trendek között, és ezen az esetben ez pontosan látszik, hogy ezek különböző irányú mozgások. In my 30 years of experience, this is a huge, very rare trading opportunity, investment opportunity. What you see here. It's absolutely outstanding. Amit látunk az ábrán, az ő 30 éves tapasztalata szerint ez egy hatalmas befektetési lehetőség, vagy kereskedési lehetőség. This is the last, all the bear markets, which were all the best markets in the last cycles. How long they last? So there was a bear market between 1974 and 76. There was a bear market in gold and silver equities 80 to 82. From 83 to 86, from 96 to 2000, 2008 was a bear market, and now since 2011 a bear market in gold and silver equities. And you see now, and these lines, they show you how long they last. So there was a very short but very strong downward in 2008 in this financial crisis, and you see how long all the others last. But there's one which lasts the longest ever, and this is the current one. It's the longest ever bear market in the gold and silver equities. And on top of it, it's the most damage what they did. So stocks fell down by 85%. Igen, megnézték az elmúlt 40 évet, ugye mióta az aranyár folyamát az amerikaiak elengedték,
hogy milyen esések voltak a piacokon, tehát a medvepiacokról, ugye bear marketről beszélünk, és látható, és az jött ki, hogy a mostani, ami 2011 óta tart ezen a piacon, az a leghosszabb és a legnagyobb esés, ami valaha volt a szabad piacon az arany bányavállalatok részvényeivel. And keep in mind, this is the biggest gold and silver companies in the world. És ezek a It's legnagyobb not arany small, tiny ezüst companies. vállalatok részvényeit tartalmazott, nem a kicsiket, hanem a legnagyobbakat. It's the blue chips of gold and silver equities. A klasszikus blue chipekről van Yeah. szó. But now see what happens when such a bear market ends and turns around to get a bull market again. És hogyha ugye egyszer végre lesz a medvepiacnak, akkor jön a békapiac, azaz jön az árfolyam emelkedés. So this happens now. This happens now when in the last cycles, when the last cycles end. És hogyha megnézzük azt, hogy hasonlóan mik voltak a békapiacok ugyanebben az időszakban, ugyanezen a piacon, akkor szintén található 4 olyan időszak, amikor a békapiacok árfolyam emelkedése látható időben és árfolyamban. From four bull market runs, the minimum was 250% performance, and the maximum was 650% A legrosszabb performance. teljesítmény 250% volt, és a legjobb az 600%. And this was the average performance in the next 3-4 years. The average performance in the next 4 years is 470%. Ez az átlagos hozam a következő évekre. Now you know why we launched the Gold and Silver Equity Fund right now. Ugye ez egy becslés, az előző tapasztalatok alapján 15-ben indult most szeptember végén, október elején, és ott 19 látható 4 év múlva. Historical buying opportunity. Ugye történelmi beszállási lehetőségről van szó. És This also shows you, if this is the perfect timing, we see a lot of turnovers a lot of takeovers in this sector, and we are entering a bull market again. Tehát, hogy nem csak, tehát itt pontosan látszik az időzítés szerepe a befektetésekben, nem csak fundamentálisan kell jónak lennie, hanem a ciklusoknak is meg kell felelnie. Ugye itt látható a medvepiac, a bikapiac és a növekedési szakasz, és gyakorlatilag most ők egy csiga típusú ábrán ábrázolták ezt, tehát látható, hogy egészen 90-es évek végétől kezdve melyik korszakot éltük, és most éppen ide helyezték a pontot. Nobody of the newsletter writers, journalists write in the current times about resources. They write about the refugees, they write about maybe they write a little bit about the shaky market in the S&P 500 and the Dow Jones and the DAX, but they don't write about the current recovering of the gold, the current very strong performance in the last 3-4 weeks of the gold and silver equities. You don't read it. Yes, és hogy igazából a média általában soha nem akkor ír valamiről, amikor beszállási pontok vannak, hanem akkor, amikor már magasban vannak az árfolyamok. Ugye annak idején mi is ismertük ezt az effektust. És ugye most sem arról szólnak az újságok és a média hírek, hanem a menekültekről, meg esetleg más tőzsdei esésekről, vagy tőzsdei emelkedésekről, vagy a dízel problémáról, de erről nincs szó, miközben látszik ez az ábrákon. We not just watch it, we act on it. Hát ők nem csak nézik, hanem aktívan jelen vannak ezen a területen. For us and for our clients. Hát a saját maguk számára és az ügyfeleik számára is. I don't want to go through all these slides now. I can explain, if someone of you would like to know more about this, I can explain it later individually. It would take me too long now. But gold, this is just a small word on that. Gold production will go down now, from now on. Gold production had a peak in 2015. Simply because there are no discoveries anymore. The grade of gold and silver are getting lower and lower in the discoveries. It's getting harder to get 1 ounce of gold out of the ground. So gold supply will shrink in the next years. Tehát ugye az elmúlt években a folyamatos árfolyamesések miatt a vállalatoknak egyfolytában megszólítaniuk kellett.
és nem tudtak fejleszteni, illetve úgy tudtak fejleszteni, hogy a költségeket kellett lefaragniuk, és ennek ellenére ki tudták termelni a nemesfémeket, és ezáltal viszont nagyon versenyképes formába kerültek ebben a szektorban lévő vállalatok. On the other side, I don't think the uncertainties in the world are shrinking too. I think instead they will increase, and when this should definitely not make a shrinking demand, it will be rather a increasing demand. And when an increasing demand comes to a shrinking supply, you know what the prices will do. Ha itt folyamatos nyomás alatt lévő piacról kell beszélni, és itt azt jelenti, hogy ettől találják meg a jobb és hatékonyabb megoldásokat, és hogyha a piacban az árfolyamok elkezdenek emelkedni, arany-ezüstről beszélünk, akkor a profitok és nagyságrendekkel kezdenek el nőni, tehát sokkal nagyobb mértékben fognak növekedni, mint maga a nemesfémnek az árfolyama. Here you can see on the other side that the cash producing costs are going down. Ugye itt látszik az, hogy emelkedett az árfolyam, akkor meg egyre magasabb költségen termelték ki a nemesfémeket, és ahogy csökkent az árfolyam, muszáj volt megszorítani és alacsonyabb költségen dolgozni. Well, oil and gas is cheaper for drilling, oil and gas is cheaper for mining, so I mean these energy costs are going down dramatically. So it's no matter that the productivity of the gold and silver equity companies, mining companies will go up. Tehát hasonló helyzet kicsit az olaj és az energiapiacon, és ahol drámatikai esések voltak az elmúlt időszakban. This is our selection process. This is a very I really have to say this is the USP of our fund, because there are a couple of mining funds out there, but with our selection model, we have made a very good experience in another product which we had launched 2 years ago. It was an index, so we launched our own index, and out of this index it was a resource index. Out of 60 companies, 13 of these companies were in the last 2 years taken over. No company of the 60 went bankrupt. 13 was a takeover candidate and were taken over by other companies. So I think the selection model, what we have here, we do it in the right way, and it proves for us. So we categorize them. Sorry. Tehát, hogy nem most találták ezt ki az elmúlt hetekben, ezt az alapot, hanem évek óta csinálnak egy saját indexet, amelyben egy önálló indexként a CM Equity jegyez egy nyersanyagpiaci vállalati árfolyam mozgást, és évek óta figyelik a piacot, és ebből tudják azt, hogy mely vállalatokban érdemes befektetni, plusz hát látható volt az előzőekben is, hogy nagyon sok nyersanyagvállalattal dolgoznak személyesen, mint IPO. So we categorize all these gold and silver equities into 3 boxes. One box, exploration development, one box, junior producers, one box, the senior producers. Ezeket az összes felelhető ilyen típusú vállalatot kategorizálták, 3 kategóriába, fejlődő, junior és már profi kategóriáról van szó. So we have in each of these boxes 250 to 300 companies, and then we have to filter them down, because we cannot buy 600 companies in a portfolio. So, több mint 200 vállalatról volt itt szó, és aztán elkezdték a szűréseket, hiszen mindegyiket nem tehették be az alapba. This filtering systems is with 2 different criteria. It's quantitative criteria and qualitative criteria. Tehát, hogy 2 kritérium szerint mennyiségi és minőségi szempontok alapján listázták a vállalatokat. Quantitative criteria are, for example, market cap, average trading volume. Tehát, hogy a piaci nagyság és átlagos kereskedési volumen. Qualitative criteria are management track record. So you have to have a communication with the manager. You should know in which jurisdiction is the mining project. Is it in Africa? Is it in Canada? There's a different risk with it, and we have to measure that, and we are categorizing and scoring that. A minőségi szempontok pedig elmentek és beszélgettek a menedzsmenttel, és levonták ebből a következtetéseket, és nyilván értékelték azt, hogy melyik régióban van, melyik földrészen, milyen kockázatok vannak ott. And after we have our selection, after we have our filtering done, we have at the end the best of best 40 to 60 companies
which we will allocate in our CM Equity Gold and Silver Fund. És az így kijött 40 és 60 vállalat közötti bevásárlással elindították a portfóliót, illetve az alapot egy pár héttel ezelőtt. And you can imagine this is an ongoing process, so we do it permanently monitoring. Jens Brunke, which you saw his picture, is the portfolio manager of that fund. Well, this I don't think I have to go over this. At the end, I want to say, before I leave the word to Balázs, I want to say a big thank you to all of you. You should know that in all these products, what I showed you now, what Amina showed you, CM Equity puts our own money. So we invest in what we give to our wealth management clients. It's our own money. We have invested in the CTR Open. We also make the loss of 22% in 1 month. But we believe in the product in the long run. This is a long run product, therefore we invested in. We invested in Cold Resources. We invested in Lion E-Mobility at 50 cents. This is what we do. So we invested also in Snowbird. It's not always that you get it right, but on the average, you have a very good ratio between risk and reward. And the reward has to be 3 times as big as the risk. And then it's a good investment. At this point, thanks a lot for your attention, and I'm happy for any questions. Tehát igazából ez nem egy marketing előadás volt, ami elhangzott, hanem a valóságot mondta el, hogy ők amilyen megoldásokat az ügyfelek számára hoznak, ajánlottak, a CM Equity ezekben mindegyikbe befektetett. Tehát ők megélték a 40%-os, 80%-os, több százalékos hozamokat is, meg augusztusban megélték a -22%-ot a CM Expert kategóriában is. Tisztában azzal, hogy minden befektetés nem lehet sikeres, de a lényeg az, hogy egy jó átlag legyen, és egy jó kezelhető hozamkockázat arány, és ez fogja a befektetők számára meghozni az értéket, és az elhangzott hozzáadott értékekkel együtt kezelik ők a vagyont, és én azt gondolom, ez egy hiteles dolog ebben így részt venni, hiszen éppen nem egy szolgáltató termékét kell ajánlani, hanem a saját terméket, amiben a cég teljes mértékben hisz és kiáll mellette, és ugye ezt mondta még el Michael, és köszöni a jelenlétet mindenkinek, mi is köszönjük a megtisztelő figyelmet, és az előadás követően most akkor kérdésekre van lehetőség. What is the way if you choose the companies for you invest? The first point and the most important point when you make a due diligence is you have to know the manager. You have to know who you invest in, because it's not the product, it's not the industry, it's always the people you invest in. De azt mondja a Michael, hogy mindig az első az, hogy nyilván valonnan van egy jelzése, tehát most ezt mondjuk nem tudom, akárhonnan, az égből. És akkor azt mondja, az első dolog az, hogy beszél a menedzserrel. Tehát ő nem fektet semmibe, ő emberekbe fektet be. És ez, hogy a menedzserrel beszél, vagy a cégvezetőkkel. Annak a cégnek, igen, tehát nem a brokerháznak, nem tudom ki, elemzőjével, hanem annak a cégnek a vezetőivel, akik azt a céget művelik, vezetik. Alapították, irányítják. Egyébként same as the famous investor as Mark Mobius, also this way. Tehát a Templeton egyik gurúja, Mark Mobius ugyanezt csinálja, hogy elmegy, utána megnézi, kielemzi. De a legnagyobb befektetőházak egyébként ezt csinálják, csak ezt nem mondják el. The second important point is documentation. A company have to have a proper documentation about their financial statements, about their balance sheets, about what they are doing. They have to explain their product, their business case, their concept of how they want to make money in a proper way. Tehát a következő fontos pont az, hogy a dokumentumokat, a cég papírjait kielemzi, különös tekintettel a pénzügyi helyzetére, a finanszírozási helyzetére, a számlaegyenlegekre, hitelekre és a pénzügyi múltra. Then sometimes you have to see the auditing reports. So is the statements, the documentation what you get, is it verified? Is it verified from a third party? Who made that statements? Tehát utána egy harmadik személlyel csekkoltatják a dokumentumokat.
Tehát, hogy például feltételezem egy könyvvizsgáló vagy ellenőrző személy lehet ez, aki hitelesíti a dokumentumokat. Then when it comes to bigger projects like IPOs, you have to go to the location. You have to be there. You have to see what they are doing. You have to turn every stone. You have to talk with a lot of different people about their skills, about their duties, their responsibilities. You have to see, and you want to see a range of different people. You don't want to see everyone is a promoter or everyone is a bookkeeping guy. You want to see different skill sets. A következő lépésben ugye elmennek és megnézik a helyszínen a vállalat működését, tehát hogy megismerkedik a különböző munkafolyamatokkal, a munkaanyagokkal, a könyvelőtől kezdve az egyszerű munkáson át a vezetőig, hogy ugye mindenki különböző pozícióban, különböző tudással van abban a vállalatban, és akkor megnézi, beszélget velük, hogy most akkor ez egy kamu, vagy igazi, vagy nem. Tehát, hogy leellenőrzi a papírokon láthatókat. Igen, tehát ugye nyilván forrást, ugye itt a cégeknek ez forrás. Tehát most ma például tárgyaltunk egy biotechnológiai céggel, aki forrást keres. És most ez egy kapcsolatfelvétel volt, ezt most speciál én hoztam, mindegy, és utána megnézik azt, hogyha ebből lejutnak arra a szintre, hogy mi ebben a lehetőség, és akkor majd nyilván lesznek ezek a folyamatok. Igen, ugye az is elhangzott, és lehet, hogy nem folytottam le, szóval itt ugye azért a portfólió szempontokat is figyelembe kell venni, tehát mondjuk valakinek van 20 000 eurója, akkor ne vegyen egy private placement-et, ne vegyen egy vállalatból részvényt, és akkor tehát bármilyen kockázat felléphet, ahogy mondod. Persze, nyilván egy nagyobb portfólióban ez bőven belefér ez egy néhány 10 000 eurós befektetés, egy direkt befektetésbe. Ez egyértelmű. Tehát egyébként, hogyha megnézzük a piacot, Mr. Lukovsky said there's the big potential in this direct investment. Az utolsó 10 évben, hogyha a cégmegkötőtől függetlenül megnézzük a piacot, akkor azt látjuk, hogy számtalan olyan tőzsdei bevezetés történt, Facebookra gondolunk, vagy a LinkedInre, ahol ezek a lehetőségek megvoltak, csak ugye a lehetőség nem volt meg mondjuk feltétlenül megvenni azt a részvényt. Vagy nem volt vagy ugye amikor szóltak, mondjuk az Alibaba esetében, akkor ugye nem az volt, hogy a Lajosnak szóltak, hanem még szóltak 4 milliárd embernek. Tehát, hogy ez egy kicsit más szituáció, és ez egy olyan lehetőség, és ha megnézzük visszamenőleg, akkor ugye a világ fejlődése az egy nagyon, nagyon intenzív technológiai fejlődés, tehát folyamatosan az új startupok, új ötletek, mobil technológiák, nem tudom én, elektromos, számtalan olyan terület van, biotechnológia, és különösen az IT és kapcsolódó területek, amik nagyon látványosan és nagyon gyorsan fejlődnek. Tehát itt akár tudunk beszélni magyar startupokról is, amik kinőtték magukat az elmúlt években, és ugye itt, hogyha akkor tudsz befektetni egy ilyen vállalatba, mikor még jó áron lehet megvenni, de elég csak megnézni a magyar startupokat a 90-es években, akkor megvenni a MOL-t, meg most is persze meg lehet venni a MOL részvényt, és tudom, hogy sokan keresnek rajta ezekben a pillanatokban is, de az egy elég tutinak tűnő dolog volt, és mindenkinek bejött. I think a very important point is also that you make your due diligence from third parties. So you make background checks about the people who run the company. You make double checks about the industry. You compare it with the peer group to get a feeling about the valuation, to get a feeling about how justified or how stable is their projections about the future turnovers and the future profits. Ez nagyon fontos, ez a harmadik személlyel való leellenőrzése a dokumentumoknak. És hogy ez mindig a folyamatban egy fontos szempont lesz, hogy független elemzők minősítsék. And when you feel comfort at the end, you still might say, I don't want to take the deal. The reason is, it's not a growth company. The growth is too small. You have to have an attractive risk-reward ratio that in each company itself, not just for the investor, but the investors, they like growth companies. So therefore, it's no matter. People sometimes ask me, what is the appetite for resources in Europe? What is the appetite for healthcare in Europe? What is the appetite for life science companies?
it doesn't matter. It depends on each individual company. The investors, they cannot judge the industry, so they believe in the growth story. And I have to build up, together with the manager, with the management, the growth story, to present a story which is appealing for an investor. And if I cannot do it, and sometimes I say, sorry, I don't know what is the USP, the unique selling point for your company, why they should buy your company. If I come to that point, I say, I better step back. Mm-hmm. I'm not want to run that deal to my investors. Mm-hmm. I want to bring the next deal which has this profile. I want to bring this deal. Okay. Tehát, hogy igazából ez teljesen más stílusú befektetés, mint az egyébként általában használt befektetések a befektetők között, akár a vagyonkezeléstől is eltérő befektetés, hiszen itt egyéni befektetésekről van szó, individuális befektetésekről van szó, és ő azt az unikális pontot keresi, amitől annak a cégnek meg lesz a növekedési potenciálja. És egyébként a piacon, tehát ez a típusú magatartás kevésbé jellemző egyébként. Tehát mondjuk a brokerházak, elemzőházak, ugye ők meg a nagyobb cégeknek a lehetőségeit vizsgálják, és azoknak a piacait vizsgálják. Nyilván itt ugye a kockázatokat mindig el kell mondani minden mondatban, de pont ez a lényeg, ez a hozzáadott érték, amitől ez működik és eredményt hoz. And maybe I forgot one point. I want that the manager has own money in the deal. They're not living on their salary check. They have a big part of their wealth in their own deal. Because just when they have invested in their own project, that's a real manager, it's a real entrepreneur. The other one will take the money and will go to another company. Tehát csak abban esetben megy bele az üzletbe, hogyha a vezetők is, tulajdonosok is befektetnek abba a vállalkozásba vagy projektbe, mert egyébként a többiek azok csak dolgoznak és majd elmennek másik cégekhez, de az az ember, aki vezető és vállalkozó egy személybe és beleteszi a pénzét, akkor az egy plusz, tehát anélkül nem ajánlja ki ő a saját ügyfélkörének azt a befektetést. Ez egy jó garancia. Mr. Lukowski said it's a good guarantee. I think when you do wealth management, it's the variety of wealth management is very big, and big brand names like BlackRock or iShares or these big names, they don't guarantee you that you have a good performance in the future. They just are good in marketing, therefore they got big names. They have big marketing budgets, but they are not better portfolio managers. You have to, in portfolio management, you need a diversification, but also not too big diversification. Because when you have just very tiny small investments in multiple strategies, it will not help you to make a real nice creation of wealth. Because some will grow good, some others will go bad. You have to be selected, but I would say a portfolio between 3 to 4, maximum 5 different strategies is a perfect portfolio. Tehát ugye a nagy nevek a piacon, tehát BlackRock, Templeton alapvetően abban különböznek tőlük, hogy a marketingben jobbak, semmi másban, mert hiszen tehát muszáj döntést vállalnod, hogy milyen irányba fektetsz be, tudatosan, szerint egy 3 és 5 elem stratégia között jó a portfólió, mert hogyha nagyon sok nagy diversifikációt csinálsz, akkor az egyik oldalon nyersz, a másik oldalon vesztesz. Hiszen ugye ezt tudjuk mindannyian, hogy a pénz a világban az mozog, és hogyha valami fölment, akkor valahonnan az a pénz eljött, ami meg lement. Tehát ez egy ilyen körforgás. And I tell you, it's you also should look for when you want to invest that the portfolio manager like us is investing. So we are in the same boat. We are in the boat when you invest, we invest. We are in the same boat like you. So our interest is not to make the big fees from you. Our interest is that we make together, we come to the next creation of wealth.
the next year we also want to create value. We want to create value from year to year. That's called absolute return. It's not always working out, but on the long run, you should have your portfolio increased from 10 years, 8 years you should have a value added. Hogy igazából egy hajóban kerülünk bele, tehát a te befektetésed mellett az ő befektetése is ott van. Tehát ezeknek ugye mindennek az elindításakor ők investálnak bele először. És hogy One important point, because in the media you hear a lot about passive investments, ETFs, buy ETFs. Hát a médiában, mondjuk Németországban, not in Hungary, But in sokat hallanak róla, hogy fektessetek ETF-be, passzív ETF-ekbe. And azt jelenti, bocsánat, hogy a passzív az index követő. It's a passive product. So you go with the index up, but watch out. You need an active manager. Igen, ez akkor jó, ez a portfólió, hogyha ez menedzserben van. Tehát, hogyha a döntés van, tehát, hogyha például emelkedik az árfolyam, akkor célszerű eladni, és ezt az eredményt hazavinni, és erre kiválóak az ETF-ek. So you go up with the portfolio, but when you do it by your own, and then you have your normal job, and you don't care of it, you think, well, I'm in the DAX index, I'm in the Eurostoxx 50, everything will be perfect. It will go up since 4 years, it will go up the next 4 years. And then you wake up at one day, and then you look at your portfolio, and then you realize, why I'm in the loss? Why? Because you are passive in index products. You have an ETF in your portfolio, therefore you are in the loss. You have no portfolio management who is looking for you day by day, who can cut, who can sell. And this is important, that it's not just investing, it's also the skill of selling an investment, and that's a skill set. Igen, tehát ugye ez az ETF-eknél látható különösen, hogy 4 évig emelkedett a DAX, és akkor te azt gondolod, hogy 4 évig még emelkedni fog, nem akarod eladni, és hogy pontosan arról szól, hogy ha nincs megfelelő idő, tudásod, lehetőséged, hogy akkor meglépd, amit meg kell, akkor egy nap arra fogsz ébredni, hogy csökkent a portfóliód értéke. És hogy nem csak arról szól, hogy most befektetni, hanem az a tudás is kell, hogy ezeket a stratégiákat realizálni, vagy a gyakorlatban nyereségre váltani. De egyébként számtalan esetben értük ezt mi is, meg ezt sokan tudják a teremben, akár ebben az évben, hogy lett volna nyereség, de aztán nem lett éppen. Hát most majd várunk megint a nyereség részére. Nyilván ezt egy tudatosabb befektetői attitűddel haza lehet vinni azt a 10%-ot is. And you have to imagine that our world is not stable. Our world is changing all the time. Tehát a mi világunk nem állandó, nem változik folyamatosan. Therefore, we in our wealth management, we question ourselves: Are we still positive? Are we still bullish for this portfolio, for this stocks, for this bonds, for this currency? If not, we have to change something in our in our portfolio, and we will do it. We will do it actively because the world has changed, so we will change. Ők azt látják, hogy ha a portfóliókban valami olyan változás volt a világban, amitől a portfólió nem úgy működik, mint ahogy elvárható, vagy be volt tervezve, akkor ők változtatnak ezen a szituáción, és akkor megkeresik azt, ami működni fog. Sometimes we have to take losses. It's very important. Néha vannak veszteségek is. It hurts, but it's sometimes very important to do it, not to have a big damage in the portfolio. Tehát, hogy ez fontos, hogy segítse a portfóliót. So I hope this makes clear that every investment has risk-reward. We are always at the same point again, risk-reward. We want to have in a portfolio which is full of 3 times the reward and 1 time the risk. Then we have a nice portfolio, and that's the minimum. So if we have 4 time reward percentage that is even better. But the minimum before we take a investment in any kind of product, it's a risk-reward ratio of minimum 3:1. Ez a kockázat hozam arány, ez a 3 és 4 közötti érték, vagy a
a megfelelő, és sokszor van az, hogy ezt tehát be tudják még hamar egy minimális veszteséggel a pozíciót, és nem biztos, hogy kitartják a világ végéig. I'm proud to stand here. I want to be together with Balázs a little bit a pioneer here in this country. I'm super happy to have the opportunity to work with them, and because we found sincere, active communication partners which want to build up something together. And I think together we are much stronger than each of us alone. And with Balázs, you have now the opportunity to get an access to a whole range of different opportunities in the investment world, in the financial world. And you have an expert here who understands this risk-reward ratios, who understands the volatility, who can help you and guide you in the right products of wealth management. And I just can say again, if you don't have time every day, 8 hours a day, to monitor your stuff or to monitor your investments, you better give it to a professional investor who is in the same boat with you, who is investing in the same products with you, for the mutual benefit of us all. Thank you. Tehát még egyszer köszönni a figyelmet, köszönni a szervezést, és ugye köszönni a mi munkánkat is, és teljes körű joggal tudunk segíteni itt mi Magyarországon a CM Equity portfóliójában a teljes széles skálát. Tudjuk kínálni és elérhetővé tesszük. Nyilván a Michael és a CM Equity tapasztalatával együtt jelenik ez meg Magyarországon, és azt javasolja, hogy akinek nincs naponta 8 órája arra, hogy egyfolytában monitor előtt üljön, vagy a befektetéseivel foglalkozzon, akkor próbáljon megkeresni olyan embert, aki erre alkalmas. És értelemszerűen hát saját magunkat ajánlotta. The next years there will be more than just the gold and silver equity fund, which is not even here. So you have to make a new column, gold and silver equity fund. Az arany-ezüst bányavállalatok alapjától várja a következő, az most nincs a táblán. And then you have a next column, direct investments. És talán a következőben a direct investment lenne. And then there will be a couple of new. So it's not this is the stable selection here. But as you see, conservative balance. This is what you have to decide which one you like most. If you are a big client, you come to us and to Munich, and then we discuss the fees. And this is for the speculative parties from all of you. If you like speculative investments, automatical trading systems, but you have to keep in mind it could be with high volatility because it's a leveraged product. But the gold and silver equity fund, I think it's a base investment for all of you at this time because it's a unique historical buying opportunity. I'm standing here. I'm have 100% convinced that this is the best of the best what you can do right now. You are buying the best gold and silver equity funds, equity products, equities. You buy the best gold and silver shares in the world at a 30-year low. So you buy it at a 30-year low. Moment, please. Tehát ilyen Michael nagyon rutinosan nem mondott számot, hiszen tudja, hogy nem ígérhet hozamot egyrésztről, másrésztről nyilván meg tudjuk nézni a visszatekintőket a benchmarkok alapján, amik ugye meg vannak jelölve, és a szerződésben rögzítve vannak, tehát nyilván az egy erős iránymutatás ezzel kapcsolatban. És akkor így emelkednek a hozam lehetőségek és a kockázatok is. Ő a legjobb lehetőséget a Gold Silver alapban, ami most indult, látja, hiszen az elmúlt 30 év legjobb beszálló pontját látja. Nyilván a spekulatív ügyfeleknek akár rövidebb távon is, mint egy átlagos vagyonkezelés, a CTA Open lehetősége az ott van. És az private placement-eknél pedig bármi megtörténhet, tehát ott azért láttuk az eredményeket. Azért azt látni kell, hogy ott azért arra a portfólió egy részét kell szánni, és a stratégiával kell rendelkezni azzal kapcsolatban. Nyilván az jó, hogyha van egy
vagyonkezelő, aki mondjuk adott eredménynél tudja adni például. Tehát itt azért látható volt, hogy nem egyenes vonalon emelkednek ezek a végtelenségbe ezek az árfolyamok, hanem jó áron kell venni és jó áron kell eladni. Lehet, hogy ez egy hét alatt fog megtörténni, lehet, hogy 3 év alatt fog megtörténni. Ott vannak a táblán, tehát nem lesz több költség, ezekkel a költségekkel kell kalkulálni. Akármilyen furcsa, vannak olyan bankok a világon, ahol nincs letétkezelési díj. Meg nincs havi számlavezetési díj, meg nem tudom én, nyitóköltségek, ilyenek. Tehát a világnak a másik részein ez így szokott lenni, vagy így alakult ki. Én azt gondolom, teljesen más stílusú befektetésről beszélünk, hogyha Magyarországon fektet be. Jellemzően ezek a díjak, tehát hogy mint letétkezelős, vagy a megszokott díjak egy vagyonkezelésben, azok itt nincsenek. Tehát, és a sikerdíj az van, tehát ott látható, meg menedzsment díj is van, de ezek ugye, tehát itt az a fontos egyébként, hogy itt nem banki jutalékokról beszélünk, hanem egy szerződésben rögzített rendszerről. Tehát nagyon fontos egyébként, tehát hogy van egy szerződésem, és azzal szerződök egy vagyonkezelővel. Tehát nem az van, hogy majd mit tudom én, a bankból kicsurok valami pénz valahova, és ki tudja hova, vagy hova nem, vagy hova van az befektetve. Tehát ezek mind szabályozott dolgok. És azért emeltem én ki a befektetési alapok, meg az ETF-ek közötti különbséget, mert ugye ott is rögtön egy költségcsökkentés ér el az illető. Tehát, hogyha mondjuk nem tud még most private placement valaki befektetni, de mondjuk egy kisebb vagyonkezelt portfólióval tud indulni, akkor ott is gyakorlatilag olyan, mintha egy saját alapja lenne már a GFS HI Premium Selection esetében is, saját alapkezelővel. Ugyanannyit fizet érte.